Na hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét mindenkinek. Hát akkor Farming Simulator lesz ma, szevasz Sherry, hello hello. Farming Simulator lesz ma, de valamit meg kell néznem egy pillanat, mert na, így már jobb. Jó, oké. No, szóval Farming Simulator van a mai napon. Szia Jani, hello hello. És az új Baranya mapot fogjuk megnézni. És azért új a map, mert hogyha valaki is emlékszik a első látása sorozatban, a Baranya mapot már egyszer megnéztem, és igazándiból ez a Baranya agromap, tehát a előző map az körülbelül valami ekkora rész volt, most nem akarok hülyeséget mondani, valami ez a része ismerős. Én ugye azon a mapon nem játszottam, hanem csak FSV-nek köszönöm a követést, üdvözöllek. Én azon a mapon nem játszottam, szia, igen, ez modhabos, így van. Szóval azon a mapon én nem játszottam, hanem csak csináltam róla ugye egy első látásra videót, és ennyi maradt meg bennem, hogy ez a része nagyjából ismerős, viszont ez a többi része nem. Ugye itt azért látszik, hogy vannak lakóépületek, a mi tanyánk is itt van, a házikónk, és itt lefele is van egy csomó minden, úgyhogy először én szeretnék körbe menni a térképen és megnézni, hogy nagyjából mi az, ami változott, mert ugye mondhatjuk, hogy ez egy kibővített map gyakorlatilag. Úgyhogy itt van a házunk, ahol tudunk ugye aludni, van szép kerítésünk, és a legtöbb magyar mapnál ugye azt szeretik az emberek, hogyha ilyen kis falusi kinézete van a dolognak és hangulata, tehát a épületek azok nagyon fontosak, hogy jók legyenek, és ahogy nézem, itt sikerült elég jó épületeket összehozni. Ezen volt közösségi. Dehogy volt. Baranya Agro mapon, ez most jött ki. Ezen nem volt. A Baranya mapon lehet, hogy volt, de szerintem azon sem. Én egyébként... Figyelj, meg kell néznem a YouTube csatornámat, mert nem tudom. Tehát... ugye rákeresek. De én szerintem nem volt. Baranya. Kérlek szépen, van Baranya map első látásra, és az is már egy éves. Úristen, így szalad az idő. Pakker. Az egy éve volt. Igen. Ennyi. Egy Baranya map első látásra nem volt rajta közösségi. Nem. És ez most ugye új. Ez teljesen külön van a Baranya maptól, ez a Baranya agromap. Teljesen más néven szerepel, külön kell letölteni modhubról, és ez csak PC-re van. Mert a sima Baranya map, de tök jó, ott vannak a őzikék a út közepén. A Baranya map az ugye van konzolra is, viszont a Baranya agromap az csak PC-re van. Na, ezek is egyébként tök jó néznek ki lehet ide ülni. Arra is lehet rakni őket ló. Szép kis házikók, úgyhogy ezek nekem egyébként nagyon tetszenek. És van itt egy ilyen picike kis városrész, ugye? A régi verzión volt. Biztos vagy benne? Mert én nem. Én megmondom őszintén, én nem emlékszem rá, hogy volt. Szóval, elég jól néz ki, itt van egy ilyen kis, a sportpálya területén kutyát sétáltatni tilos. Szóval ez itt egy sportpálya, gyerekek, itt lehet focizni. Kicsit rozsdásak a kapuk, de nem baj. Na, itt egy parkőrpálya, végig lehet rajta menni. Itt végigmegyünk, fölugrunk, átmegyünk. Ezt megmászunk egyébként, ezek marha jó kis cuccok. Itt is átsétálunk, ugri-bugri. Ezen végigmegyünk, egyébként ez kutyáknak való? Nem, ez embereknek való, mert itt végig kéne rajta csimpaszkodni. Nem tudok rajta fölmászni, na itt mindegy, végig csimpaszkodunk, itt átmászunk rajta. Ezen se tudod, de itt is. Ezek jók, ezek a... Itt át lehet menni. Egy kis homokozó, az most nem játszik, ez vajon mozog? Nem. Inta palinta, be kéne szállni, nem? Jó, itt meg lehet kosarazni, úgyhogy aki akar az... Igen, kosárlabda van, tehát...
Azt lehetne. Jó, van egy ilyen kis parkunk egyébként, ez jól néz ki. YouTube-on nem megy a stream. Gondolkoztam rajta, hogy meg kellene úgy csinálni, hogy egyszerre streamelek itt is, meg ott is, de mivel vissza van töltve a videó, vagy a VOD YouTube-ra, így nem. Na, arra kifele ott vezet az út egyébként. Hol vagyunk itt? Ja, igen. Jó, az a mi földünk, a 43-as, az a tó ott van, igen, arra emlékszem. Meg az 5-ös, meg a 24-es. YouTube-on nem megy a stream, mert vissza lesz töltve, úgyhogy nem. Vissza lehet majd nézni. Jó. Van bolt. Vegyes bolt. Ez is újnak tűnik egyébként nekem. Legalábbis a textúrák alapján. Ez is jól néz ki. Van telefon. Oké. Itt saras, ahogy közlekedünk. Ez a kis falusi rész nekem egyébként tetszik. Kutya ugat. A kutya harap. Van egy műemléktábla. Sétálnak az emberek. Templom. Templom, ahogy kell. És itt kiszpavnolnak, meg beszpavnolnak az emberek. Ez egyébként tök jó. Nem a megy a harangozás, hanem szól valami kis ilyen templomi orgona vagy valami. Aki akar hallgatni ilyen zenét, az oda mehet és hallgathatja, nagyon jó. Jó, én itt a kis falusi részével egyébként teljesen elégedett vagyok. Azt akarom megnézni, hogy itt ugye van forgalom is, tehát mennek az autók, az jó, megjönnek. Kutyák ugatnak mindenhol. Nem tudom, településtábla az vajon, jött a településtábla. Hol vagyunk helyileg? Hátsó falva. Ez hátsó falva, valakinek a hátsója. Oké. Lócitrom. Van itt egy fűrészmalom is, tehát hogyha akarunk fát vágni és eladni, akkor itt lehet fűrészmalomkodni. Fűrészmajomkodni, oké. Az ott ugye az eladóhely, a tojás. Van itt egy járműbolt, most így gyorsan végigmegyünk. Ha jól emlékszem, akkor ugye itt ez a része volt meg, igen, ott az a tanya, vagy hát ott vannak a gépek, meg az egyéb dolgok. Itt el lehet adni, ez eladópont, jó. Itt van egy sertéstelep. Ez egyébként, én úgy emlékszem, hogy nem volt. Lehet, hogy nem jól emlékszem, de mintha úgy emlékeznék, hogy nem volt. Ez pedig egy sílógödör, igen. Okés. Itt vannak bent a malackák, ha éppen vannak, de most nincsenek. Jó. És ahogy nézem, egészen jó át lehet rajta menni, úgyhogy. Jó, itt ugye ez volt a farm sílónk, egyébként be is szállhatunk valamelyik járművünkbe. Igen, kapunk ugye egy kezdő gépparkot, ami egyébként nem rossz. Én szerintem ezen nem nagyon... Ez mi? Segítség. Ezen nem nagyon lett változtatva, mert ez itt viszonylag jó volt. Én legalábbis úgy emlékszem, és akkor ugye innen, ha kimentünk, akkor itt kezdődött a... Igen, az út itt, ez az, és akkor itt balra fölmentünk, akkor itt volt ilyen mindenféle gyártási lehetőség, azt hiszem, meg eladópont. Igen, azt szerintem, tehát ezek megmaradtak. Ehhez nem lett hozzányúlva. Igen, ez termelési láncos téma. Itt ugye üzemanyag. Jó. Szerintem ez is itt volt, én úgy emlékszem. Ez a bála eladós. Igen, jó, oké. És akkor... Ezek meg eladópontok voltak. Igen, itt ilyen picike volt, az igen, ez itt behajtasz és akkor kiborítod és kész. Igen, itt nem nagyon lehetett nagyon semmit csinálni. És akkor itt is van eladópont, itt a falu végében igen, van itt is egy vegyes bolt. Itt is el lehet adni a dolgokat. Jó. Igen, ez a pici településszerűség volt itt, nem nagyon volt semmi komoly.
Itt van ugye egy marhatelep. Erre nem emlékszem, hogy ez volt, de mintha itt lett volna. Oké, itt lent birkatelep. Ez szerintem itt volt. Úgyhogy azzal nincs. Itt lent volt, igen, a csirkékre emlékszem. Itt is ilyen picike, és akkor csak ilyen ippen, hogy be lehetett menni. És akkor itt volt egy trágya, vagy nem, ez ízés eladó. Pont tej. Jó, ott megy a vonat. Gyerekek, micsoda vonat? Azt a betyár mindenit. Ott ment a vonat. Na, nézzük meg itt, hogy mi a helyzet. Van itt egy gyár, egy trágyagyártógyár. Manure Production, igen. Ha bevisszük a szalmát, akkor lesz belőle trágya. Ez egyébként jó, mert ugye így akkor el lehet szórni, lehet trágyázni a földjeinket, ez eléggé frankó. És akkor itt mellette van egy csirke, az egy nagyobb csirke, ez ilyen tanyasi, ez meg ugye nagyobb. Jó, itt van gabinaszárító. Tehát itt lehet szárítani. A túloldalt pedig, igen, itt vannak ezek eladó pontok, és ugye ide lehet eladni a papritékot, a potatót és a sugar beetet, és elméletileg itt valaki, mintha mondta volna, hogy itt használni kell a darut, vagy valami ilyesmi, nem is tudom. Valaki valamit mondott, hogy bele kell pakolni, vagy... Valaki mondta, hogy meg lehet pakolni a dolgokat, vagy valami hasonló, azt hiszem. De akkor nem tudom, hogy... Jó, majd megnézzük. Jó, és akkor itt fönt még van trágyalétartály, trágyadomb, meg állatkereskedő. Jó, igazándiból nagyjából ennyi a térkép, és ugye hát értelemszerűen ki lett akkor bővítve, és jó van nagyobb, és csak PC-n érhető el. Szevasz Bigapapa, hello, tehát csak PC-n érhető el, ugye ez konzolra most nincsen. Ezt a földet eladom, mert azon én nem akarok semmit csinálni. 24-esen van valami, azon sincs semmi, akkor azt is eladjuk. Veszünk egy olyat, ami itt a környékünkön van, és tudunk rajta valamit csinálni. Bele kell pakolni? Aha, tehát akkor kell oda valami, vagy szalag, vagy valami. Na, itt mi van beérve? Ez például mennyibe kerül a 4-es? 470 000, úristen. Az nagy is, meg drága is. 27-es, az is be van érve. Meg a 25-ös is. Nézzük meg mekkora a 25 vagy a 27. Aztán kezdjünk el valami melót csinálni. Itt ki lehet menni. Na, ez a 25. Ez szerintem egy picit pici, úgyhogy vegyük meg inkább a 27-est. És akkor jövünk aratni. Van kombájnunk, van vágóasztalunk, úgyhogy... Ha már kaptunk gépet, akkor használjuk. Aha. Ez így jó, hogy beleakadt. Ez vajon automatikusan ráugrik, vagy... Ahogy nézem, nem, ez egy sima. De ráugrott. Na most már összesen ráugrik, vagy mi? Rá is tudunk csatlakozni, és mehetünk. Most azt azon gondolkozok, hogy ki kell menni a főútra végig, és akkor úgy. Aha, jó.
No. Egyébként volt, ha jól emlékszem, ugye de hát már az egy éve volt, tehát az tényleg régen volt ugye a bemutató erről a mapról. Akkor volt, ugye írta a készítő, hogy lesz még hozzá fejlesztés, meg bővítés, meg javítás. Úgy látszik, hogy most arra készült el. Egyébként így már jó nagy a térkép, tehát így azért már nem mondanám picinek. Tehát ez így már nagy. Az akkor sem volt egyébként pici, de így most már nagy. Úgyhogy jó nagy. Kérdés, hogy ez átkerülhet-e konzolra, de szerintem a sok plusz miatt ugye, amik a gyárak vannak benne, meg le kellett hozzá tölteni, vagy 10 épületet legalább, vagy 10 modot, tehát valószínűleg tartom, hogy azok miatt sem lesz konzolra. Tehát aztán ezt nem tudom. És azt hiszem itt kell fölmenni. Igen, ott van az ott a mi búzamezőnk. Itt pont jó is, hogy van egy picike zöld terület, itt megállunk, szedjük a vágóasztalt. Sajnos tiszta, gyomos, úgyhogy nem sokat fog adni. És akkor kell nekünk rendezett szárszórás. Még annyit meg akarok nézni, hogy ki is csinálta ezt a mapot, mert én most így nem emlékszem. Davidoff. Aha, így van. Davidoff csinálta. Hát ez egy gyári vágóasztal, és most nem is nagyon raktam be modokat, úgyhogy ezt fogjuk használni, a gyári vágóasztalt. Készül a konzolos verzió is? Na, hát azt jó tudni, és akkor az meg megint egy külön lesz, az meg egy harmadik fajta lesz, vagy csak ennek a átalakított verziója. Az előző az van konzolon, azt hiszem, igen. Az van. Ja, pont ugye most raktam ki, azt hiszem tegnap TikTokra csináltam egy ilyen rövid videót a konzolos magyar mapokról, úgyhogy ott föl van sorolva. Ha jól emlékszem, akkor négy volt, meg amit egy kommentben ott Biga Papa írt, bár megmondom őszintén, hogy azt lehet, hogy magyarok csinálták, de nem kifejezetten magyar mapok, úgyhogy én azt nem veszem oda, mert hiába, hogyha magyar a készítő, a map az nem magyar, tehát mert ugye ezeknél a leírásban ott van, hogy ezek magyar mapok, meg hát Baranya, hát értelemszerűen az is az.
ki kell hozni a Trakeszt meg a pótkocsit. Aztán jó meg kell tölteni. Szerintem egyszer körbe nyírjuk, körbe vágjuk, hogy tudjunk közlekedni a szélén. És ha már körbeszegtük, akkor könnyebb lesz majd a többit megcsinálni, megforgolódni itt a járgánnyal. És 2 nap plusz egy hónap, és jön a Farming Simulator 15, és kíváncsi vagyok majd, hogy mikorra kerülnek ki az utolsó információk is róla, mert akarok majd egy ilyen videót csinálni, hogy pontosan mik azok az újdonságok, amik bekerültek a játékba, hogy azért lássuk, hogy milyen... Ja, hogy az ott egy valamilyen... Aha! Jó, azért nem ment a fordulás. Egy rozsdás kád akadályozott minket. Szóval akarok egy ilyen videót csinálni majd a Farming Simulator 25-ről, hogy mik azok az újdonságok, amik bekerültek a játékba és mit fejlesztettek rajta. És ráadásul még el kell majd dönteni, hogy a 3 map közül melyiken játszunk, mert ugye gondolkozok rajta, hogy milyen tartalom legyen belőle. Lehet, hogy az egyik mapon csinálok egy timelapse-et, nem tudom. Nem tudom, hogy mennyire van rá igény timelapse-ekre most. Meg hát egyiken mindenképpen streamelni szeretnék, de hát van 3, úgyhogy lehet válogatni. És hát az egyik, ugye mivel mondtam, hogy szeretnék előfizetői szervert, az föl fog kerülni az előfizetői szerverre. És ott lehet majd játszani éjjel-nappal, aki szeretne. És mivel szerintem elég sok idő el fog telni, mire kijönnek ahhoz az első mapok, így sokáig csak azok a kezdő mapok lesznek elérhetők, meg modok is egyáltalán, úgyhogy majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Hát azért ez nem pici föld, jó nagy azért. Lassan tele is leszünk. Nem tudom egyébként, hogyha, de tehát azért nem látom értelmét streamelni YouTube-ra, és mondom, mert vissza lesz töltve, és meg lehet, vissza lehet nézni a streamet. Na, elment a chat. Azt mondja, üdv a chat szobában. Hát üdv. Nem tudom, hova ment a chat, elment. Azt írja, hogy visszajött. De nem szakadt meg a stream, tehát nem tudom, lehet, hogy a Twitchnél volt valami gebasz. Egyébként TikTokon meg lett a 10 000 követő, úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek, tökre örülök neki, mert ez is egy cél, amit el szerettem volna érni. Oké, meg vagyunk, mehet ki a cső. Hát ez is egy cél, amit ugye el szerettem volna érni.
Úgyhogy ez is megvan. Ezt nézem, ez 78-10-es, ez pedig 62-30-as. Nem tudom, hogy kell nekünk 2 trakesz. A 72-30-as az 280 lóerő, úgyhogy ez jobb lesz szerintem. És van is itt egy súly, ami merre áll. Így? Jó. Na. Akkor fölcsapjuk és megyünk a pótkocsival. Úgyhogy meglett a TikTokon a 10 000 követő, de megmondom őszintén, hogy egyáltalán nincs átfedés így a TikTok, Twitch és YouTube között. Elég érdekes a dolog, teljesen más emberekkel találkozik az ember, és kommentelnek, meg kérdeznek, meg stb. Tehát ez egy teljesen más közösség. És most, mivel az megvan, most megpróbálok majd kicsit a YouTube-ra fókuszálni olyan szempontból, hogy ott legyen meg a 100 000 követő, mert most már nem azt mondom, hogy nagyon közel van, de elérhető közelségbe kerül lassan, és a YouTube-ba kell több munkát rakni, és akkor ott meg lehet a 100 000 követő. Most egy nagyon picit a TikTok szerintem háttérbe szorul, és a Twitch meg hát a Twitch-en marad ez a 2 stream. TikTokra meg szerintem mennek föl a shorts videók, meg nem tudom még most, hogy de mondjuk heti 1-2-3 videót csinálok így játékokról TikTokra is, mert legyen ott is azért. Most is van pár ötletem, mert lesznek, amik majd kijönnek játékok, meg van egy pár játékról érdekes infó, meg hát a Farming Simulator 25-ről azért még mindig rengeteg infó jön, úgyhogy azt úgy TikTokra amúgy is ki lehet rakni, mert az iránt sokan érdeklődnek. Na. Jöhet a ürítés. Az lesz a kérdés, mit csináljunk vele, mert akár vehetünk itt csirkéket, bár abban nem tudom mennyi fér, meg akár ott is vehetünk csirkéket. Lehet majd csirkézünk.
Így, hogy nincs megtrágyázva, így nagyon, nagyon keveset ad. Ráadásul még tiszta gyom is, úgyhogy az sem tesz neki túl jót. Kíváncsi leszek majd a modolásra, hogy első aratás ingyé van, azt mondod? Végül is, igen, mindig attól függ, hogy milyen szempontból nézzük a dolgokat. Végül is így is lehet nézni, hogy ingyé van, ja. Egyébként, ja. Jó, oké. Igazad van. Igen, hát végül is valamennyi búza lejön róla, valamennyi szalma lejön róla, tehát végül is tényleg ingyen van. Okés. Rendben. Na, mit akartam mondani? Ja, a Farming 25-tel kapcsolatban a modolásra vagyok kíváncsi majd, mert ugye a évek alatt elég sok modder azért úgymond kiesett, jöttek újak is, de nagyon sokan abba is hagyták, és egyre bonyolultabb ugye a modolás, már csak például itt a 22-ben a 19-hez képest az időjárásra gondolni, ugye a hóesés, meg a egyéb mindenféle dolgok, és különböző egyéb pluszokat kellett így a modokba beépíteni. Kíváncsi vagyok, hogy majd a 25-nél mennyire lesz bonyolultabb modolni, mint eddig, és hogy mennyire fogja ez a moddereket majd egy kicsit eltántorítani ettől a modolástól. Mert azért hát, ugye most már lesz a járműveken tükröződés, meg ugye lesz ez az időjárási anomália, ez a tornádó vagy micsoda, meg nem tudom, még egyéb dolgok olyanok, amik nagyon kihatással lesznek a játékra, szóval milyen mértékben fog ez a modulásra is hatással lenni. De majd kiderül. Nem tudom azt, hogy milyen modokat fognak csinálni az emberek, ugye, mert most nagyon népszerűek ezek a kézi kisebb modok. Tehát, hogy amit lehet szinte kézzel kell csinálni, és nem nagy gépekkel. Úgyhogy lehet, hogy ez is még jobban el fog terjedni. Milyen típusú mapokat fognak csinálni, például a ugye amikor bejöttek ezek a No Man's Land, meg ilyen nagyon üres pályák, hogy azt csinálsz, amit akarsz, azok engem például nagyon megfogtak, de azért mások is nagyon sokan játszottak az ilyen típusú mapokon. Úgyhogy ez egy érdekes kérdés, hogy például ezek majd fognak-e folytatódni, vagy esetleg kitalálnak valami új fajtát. Ugye mindig voltak ilyen periódusok, hogy a mit tudom én, 15-ben nagyon mentek az amerikai mapok, utána elkezdődtek a gyáras mapok, akkor nagyon mentek a gyáras mapok, akkor utána jöttek ezek az üres mapok, amikor nincs rajta semmi, és akkor neked kell mindent csinálni. Kíváncsiak, hogy a 25-ben lesz-e valami
Én látok? Így néz ki a izé. Búza. Olyan, mintha izé lenne tiszta zöld. Azt nézem, egy kicsit furcsa. Mintha a gyom is benne lenne. Én nem tudom, egyébként sokan mondják, és olvastam csomó helyen, hogy szar az FPS a farmingban. Én nem tudom, az új gépen nekem még jobban megy, mint eddig, és ez a... Most ez a megakadás sem volt, csak egy ilyen max fél másodperces, mert az előzőnél tényleg mikor legelőször bementél a belső nézetbe, akkor azért ott megállt gondolkodni. De most ez is sokkal gyorsabban ment. Hosszas a szárító miatt? Ja! Tehát azt mondod, hogy a... Ez nincs megvéve, mi? Manure. Nem, itt a gabonaszárító. Ja, oda be lehet vinni. Aha. Ezt nem tudom, hogy meg kell hozzávenni. Menjünk el oda. Nem ide. Ide. Én itt ugye itt majd be lehet borítani, és akkor itt meg kijön a szárított. 50 000-ért meg kell vásárolni. És akkor azt jobb pénzért el lehet adni, vagy itt most van külön olyan, ami nedves gabona, és az kevesebbet ér esetleg? Vagy... Aha, ott van. Akkor van a sima gabona, ennyiért lehet eladni, például a búzát, ugye, 900, esetleg 1000-ért, száraz búza 1003. Aha, tehát itt van korpa is, száraz kukorica, tehát minden szinte ki lehet szárítani, és egy kicsivel többért lehet eladni. Aha. Csak meg kell venni 50 000-ért a gyárat, értem. Jó. Oké. Na, ezt például nem is tudtam. Ma is tanul valami, vagy minden nap tanul valami ilyet az ember. Na, menjünk tovább, van még egy pár kör, mire befejezzük. De valószínűleg tartom egyébként, hogy elviszük a szárítóba, mert ilyet még úgysem csináltam, csináljunk valami új dolgot, értelemszerűen. Ugye meg fogjuk venni a szárítót, bedobjuk, és akkor majd úgy fogjuk eladni, hogyha leszáradt. Bár nem tudom, hogy mennyi idő lesz, mire kiszárad a búza. De minden esetre érdekes, hogy tényleg ilyen nedves, és akkor kicsit más a textúrája is. A John Deere. Hogy szórja kifele. A cuclit. És akkor ugye azt mondta Diga papa, hogy készül a konzolos verzió. Ilyenkor az összes olyan dolgot, ami nem működik konzolon, vagy nincs konzol, azt akkor gondolom ki kell venni a mapból, és akkor ugye csak az mehet át a konzolos verzióba, ami működik konzolon, vagy van konzolon. Tehát meg kell nézni, hogy mi van és mi nincs ott konzolon, mi? Ilyen szempontból érdekes lehet azért. Nem tudom, mennyire fog közelíteni egymáshoz most a konzolos és a PC-s verzió, mert az egyik legnagyobb eltérés az az, hogy a járműveknek a mennyisége. Tehát ugye a konzolnál van egy ilyen szám, ami alapján a machinerit lekorlátozza, és nem enged akármennyi darabszámú gépet vásárolni. Ez nem tudom, hogy az újabb konzolokon majd mennyire. Mert ugye régebbi konzolokra nem jön ki a 25. PS4-re meg Xbox-ra. Ja, tehát a production revamp van. Aha. Értem. Azért ahhoz képest, hogy szinte az egész Farming Simulator 22 alatt nem nagyon készültek magyar mapok modhábra, így a végére azért előkerült jó pár. Úgyhogy ez így azért mondjuk egy jó dolog. Igaz, hogy tényleg a játék életciklusának a vége fele jöttek a modok, de hát mégis jobb később, mint soha, szokták ott mondani.
Ami igaz is. Most várom egyébként a kecskékről szóló infót majd, vagy videót, vagy nem is tudom micsodát. Infókat a Farming Simulator 25-ben, mert állítólag lesznek kecskék, de nem tudom, mert nem nagyon, ugye a vízibivajt azt nagyon beharangozták, de a kecskét az külön nem, és már többen is észrevettétek, hogy itt a videókban néha-néha nem mint a birkák lennének, hanem kecskék. Én kíváncsi vagyok, hogy most lesz-e, mert akkor ugye lesz a vízibivaj mellett még egy állat, a kecske. Ja, hogy benne lesz, azt úgy lehet, hogy beleépíted, és akkor... Aha, értem. Oké. Nem tudom, nekem nincs konzolom, és sokszor, amikor kérdeznek konzolos dolgot, ugye nem tudok válaszolni, mert nincs. Tehát nem tudom, hogy működik, vagy hogy néz ki, úgyhogy nincs valami információm, csak a PC-sről. Nem tudok csomószó válaszolni. Mondjuk ilyen esetben például ugye az ember a PC-st ugye itt nézegető, van-e hiba, vagy mit tudom, de a konzolost azt hogy lehet tesztelni, hogy ott valami konzolon jó-e vagy sem. Ha nincs konzolja az embernek, nem tudom, hogy... Vagy végig is ugyanúgy kiírja a hibákat a reportnál, hogy ez vagy az nem jó. Mondjuk egyébként elvileg hasonló a hardware, tehát a konzolok sem nagyon térnek már el nagyon a PC-től, ugye pontosan a crossplay miatt, tehát lehet ugye játszani együtt rengeteg mindennel konzolon és PC-n, pontosan emiatt úgy csinálták meg a új konzolokat, meg a fejlesztő architektúrát, hogy ugye mindegyik menjen egymással, lehessen együtt játszani, mert rengetegen játszanak konzolon, rengetegen játszanak PC-n, de hát együtt nem nagyon tudtak. Test Runner, lehet futtatni ilyen? Aha, értem. Hát jó, csak ugye azért az ember PC-n elindítja, és akkor leteszteled a PC-st, így konzolon is jól lenne letesztelni, nem csak a parancsort nézni, hogy na, akkor van-e benne hiba, vagy sem, vagy nincs. Lassan tele lesz a puttony. Körbe kell jönni majd a trakesszal. Üríteni. Na. Jó. Meg is vagyunk. Hát ez már 30 000 liter, úgyhogy gyűlik szépen. Azért nem kevés lesz. Hogy nyomják az autók? A japán mapon érdekes lesz a közlekedés, majd ilyen mindenféle egyéb járművek lesznek. Kíváncsi vagyok. Ott megy a vonat. Az jó egyébként. Nem tudom, hogy szerintem, de itt van, aha, sőt 2
2 út is van, ahol keresztezi a vonatnak az útvonalát. Bocsánat. Majd arra elmegyünk, kíváncsi vagyok a vasúti átjáróra. Na, mehetünk. Nem fog már sok beleférni ebbe a pótkocsiba, úgyhogy majd szerintem ha mentünk egy kört, akkor ki is ürítjük és levisszük akkor a szárítóba. És a szárítóba amúgy is erre kell majd átmenni, úgyhogy majd akkor megnézzük azt a vasúti átjárót, kíváncsi vagyok rá, hogy néz ki. Emberre rájön az ásítás, és nem bírja abba hagyni. Fantasztikus. Délután csak egy kávét ittam, nem ittam meg a szokásos energiaitalomat, és mindjárt elalszok. Ilyenkor hét vége felé már az ember elég fáradt, holnap már péntek, hát csak holnap kell fölkelni korán, hál' Istennek, hétvégén lehet aludni majd. És ezt a másik két magyar moddert azt ismered, Biga papa? Mert mondtad, hogy ők ugye ketten még csinálnak magyar, vagy hát ők még magyarok ketten, akik csináltak mapot Modhubra, vagy csak úgy tudod róluk, hogy csinálnak. Ragályos az ásítás? Nem mondod, mert ez élőben egyébként működik, tehát hogyha valaki ott van melletted és elkezd ásítozni, akkor te is elkezdesz ásítozni, de így azért kijelzőn keresztül ez így elvileg nem kéne, hogy működjön, nem kéne, hogy ragályos legyen. Azért más az, ha valaki ott van melletted és úgy ásítozik. Markónak köszönöm szépen a követést, hello hello, átmegy? De ezt tudod mit jelent, ha így átmegy az ásítás, akkor más is, átmegy az áldás is, ha ráteszem a kezemet a kijelzőre, vagyis a kamerára, érzed az energiát, amit küldök, az is. Meg a ragály is átmegy, ha átkokat szórok. Szevasz Markó, hello hello. Figyelj, végül is ez a optikai kábeles internet, ez nagyon viszi, úgyhogy ez pikpak. Egy fél másodperc alatt átér, bárhol legyél a világon, úgyhogy... Mi a helyzet, Markó? Ha szabad egy kérdést feltennem, akkor az az lenne, hogy te, Markó, honnan csöppentél ide? Esetleg YouTube-ról, TikTokról, vagy Facebookról, vagy honnan? Vagy csak itt a Twitch dobta fel az ajánlót, és onnan... Ezt a pici részt én már nem vágom le, én átmegyek oda túloldalra. Twitchről? Na, úristen. Twitch valahol ajánlott, vagy bedobta ajánlóba, és onnan? El se hiszem. Mik vannak? Elég látni plusz hallani. Ja, nézted a farmingot? Aha, értem. Tehát akkor te is nagy farmingos vagy. És a többi platformon, esetleg YouTube-on vagy TikTokon nem láttad még a Karom Gameplay csatornát? Ott is rengeteg farming tartalom van fönt, videó, meg egyéb dolgok. Na, itt megállunk akkor. Így, és akkor szépen kidobjuk a csövet és visszatolatunk és bele
pakoljuk a... Hát szerintem ennyivel tele lesz, legalábbis remélem. És akkor mehet a szárítóba. Azaz. A jó kis nem kiszárított búza, nézzétek meg, tiszta zöld. Olyan, mintha valami, nem tudom, gombás lenne amúgy, tehát elég érdekes. Na, ennyi fért bele. Úgyhogy ezt szépen itt hagyjuk, és innen fogjuk folytatni. Gyomos. Egyébként igen, nekem is ez volt az első reakcióm, de egyébként elvileg nem, mert nincs kiszárítva. És mint kiderült, ezen az új Baranya agrómapon van szárító, és lehet külön száraz búzát eladni, úgyhogy most kiszárítjuk. A szondot, Sherry? Lehet, nem tudom. Na, meg kell keresnünk az átjárót, és akkor át kell menni a vasúti sineken. Ütű. Meg kell adnunk az elsőbséget, bár eléggé rozsdás ez a tábla, úgyhogy nem is biztos, hogy ezen az van. Habár de, hát ugye a háromszög az előről, hátulról is, tehát ez az első kb. Amit megtanítanak, hogy felismerd a táblákat. Ja, és ugye nagyon fontos, hogy ugye lefele van a háromszög, nem fölfele, mint ez. Na itt a vasúti átjáró. És ugye, hogyha itt balra megyünk, akkor ez itt egy állatkereskedő, trágyadomb és trágya létartály. Szevasz, kocsi. Na, benézünk jobbra, benézünk balra, nem jön a vonat, mehetünk. Nem tudom, hogy milyen gyorsan fog dolgozni egyébként a gabonaszárító, mert életemben nem használtam, de majd meglátjuk. De, hogyha kivesszük belőle, akkor szép sárgának kell lennie, mint a búzának alapból, és nem ilyen taknyos zöldnek, mint most. Mohos, mohás. Elég gyors. Na. Csak nem játszottál már ezen a mapon. Most jött ki egyébként nemrég kb. Én nem is tudom, mikor jött ki, pár napja. Na gyerekek, azt hiszem ez a szárító, de egyébként ki is van írva, olvassuk el szépen, hogy ez itten köszönjük a magyar állam és az Európai Unió támogatását. Széchenyi 2020. Befektetés a jövőbe. Úristen. Baranya Agro Kft. Jó van, mindjárt megyünk. Na, nyugalom. A Baranya Agro Kft. Komplett szárító üzem és melléképületeinek fejlesztése térintendő támogatás összege 782,3 millió forint. Hát ennyiből lehet csinálni mapot, nem? A projekt azonosító száma. Nagyon jó. Most már csak a kaput kell kinyitni. A területet és a szárítót is meg kell venni? Ó, bakker, az úgy már elég sok lesz. A szárító az 50 000, de a terület az 47 000. Remek. Összes pénzünk kell, még nem keresünk ennyit a izéva. Búzával. Na, lemérjük, jó? Már ha működik a mérleg. Na, mit mutat? 30.858. Várjál, mert ez általában traktort is beleméri, úgyhogy ezzel elmegyünk innen. Nézzük csak a pótot, meg a 20.500. De ez össze-vissza mutat mindent. Korpát el lehet vinni. Most itt a szárító az izé, a szét is szedi, tehát lesz belőle korpa is, meg száraz búza? Vagy most hogy érted ezt, hogy a korpát el lehet vinni? Ez itt szétszedi, vagy mit csinál? Jó. Na most mi van? Hova megyünk? Ja, hogy a súly dobta le magáról. Öcsém, ezt a tempót. Na, ezt nem tudtam, hogy így szétszedi. Szárító. Azt tudom, hogy ide kell beborítani. Gyerünk. Csapjad. Ja, és ez ilyen jó kitolós hátra, ha?
Igen, az faszányos, mert nem fogja fölborítani magát a pótkocsi, hogy kitolja. Jó, még egyébként nem csinál semmit, mert ugye meg kell venni a gépet is. Azt még nem tett. Mi? Most mi ide eladtuk? Ó, hogy a... Hát az rip, bassza meg. Most már megvásároltam, de jó nekem, köszi! Na, jó. Tehát majd a következő adagot, nem baj, kellett a pénz a gyárra. Szóval, akkor itt most megjelent, és akkor ugye mindenből kapunk korpát. Jól van, nagyon jó. És ez, hogy Y meg Y. Kabona szállító. Első osztály, másodosztályú. Elbalfaszkodtam, gyerekek, sajnálom. Ez van. A kövi adag az már jó lesz. Azt már kiszárítjuk majd. Nem baj, legalább maradt egy kis pénzünk, azért az sem árt néha, tehát... Na, emlékszik még valaki, hogy mennyi volt? Ugye 25 000 kilogramm, azt hiszem. Ha jól emlékszem. Most pedig... Ebből 7300... Ez igen. Hát... Jó. Nem volt az olyan sok. Valaki ezt egyébként felrótta, hogy tök hülyén van a játékban a súly, meg vagyis hát, hogy jó lenne, hogyha most már lenne kilogramm is benne, melyik a mi pótkocsink, azt hiszem ez, ugye? Igen, Power Push. Na, mert hogy igazándiból nem ír izét, nem ír tonnát. Mert ugye itt azt írja, hogy 25 vagy 34 köbmétert rakhatunk bele, és ugye ez attól függ, hogy mekkorát állítunk. És itt igazándiból én meg írtam neki, hogy de hát már most is ír tonnát, és nem, mert ez csak a önsúlyát jelöli. Azt nem írja, hogy hány tonna ugye benne a termény, csak a litert írja. Vetőmagot ott, hol? Ja, van, igen, lehet vetőmagot készíteni. Beviszed a izét, meg műtrágyát is. Beviszed a valamilyen magot, meg adsz hozzá egy kis trágyát, vagy műtrágyát, vagy valamit, és akkor lesz belőle vetőmag. De az volt az előző mapon is, azt hiszem az... várjál? Az itt volt. Seed and Fertilizer Factory. Ez. Ott lehetett csinálni. Úgyhogy az ott van, ja. De azt előzőleg is már lehetett. Na, vasúti kocsi esetleg? Vagy szerelvény? Nem? Semmi? Semmi. Hát tele már nem lesz a pót, az már most látszik, mert sajnos ugye a keresztgazda az bevitte eladni a vetőmagot, úgyhogy nem szállította ki, úgyhogy hát ez van. No se baj. Majd legközelebb. Viszont hozni fogunk egy nagyon frankó kis összeszedő kocsit, felszedőt, és bevisszük majd a szalmát a trágya gyárba. Arra kíváncsi vagyok, mert az tök jó dolog egyébként, hogy csinál belőle trágyát. Ugye, hogyha állatod nincsen, akkor nem is nagyon lesz trágyád. Úgyhogy ez egy eléggé hiánypótló dolog, hogy tudjál szerves trágyát szerezni. Mert azért csak az a legjobb.
Hát egyszer, a kombány az biztos tele lesz egyszer, meg talán félig. Én legalábbis úgy nagyjából ennyit irányoznék elő, nem hiszem, hogy sokkal több lenne. Szerintem nem fog innen több lejönni sajnos. Mondjuk ide a kis retro gépek szerintem azok nagyon picik lennének. Ide normális gépek azért jó, hogy vannak, mert... Itt vannak lent egyébként ilyen nagyon kis pöttöm kis földek, tehát ezeken itt el lehet játszogatni a kis... Meg még talán itt is. Tehát itt az épületek környékén ezeken a kis földeken el lehet gazdálkodni. Azok ott külön vehetők? Aha, ja, így egyben van, aha. Na, tessék. Ott lehet venni picike földeket, ha valaki akar gazdálkodni, tehát van annak is. Egyébként ez így jó, hogyha van különböző választási lehetősége az embernek, tehát ha akar kisföldön dolgozni, akkor tud azon is, de hogyha akar nagyon, akkor azért tehát legyen mindenből. Pici is, közepes meg nagy is. Így a legjobb. Szerintem. Ez itt jó. Hol egy dombos. Bimbes dombos. Kiérecső? Nem ér ki addig, szerintem meg lassú is voltam, ha. Most már mindegy. Mindegy, kint hagyjuk, mert lassan tele lesz amúgy is. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e még új map, ráadásul magyar, ami ki nem jön a Farming 25, ugye még egy bő hónap. Lehet, hogy még egy vagy kettő becsusszan, és akkor lesz mit ilyen első ránézésre, vagy kipróbálni, hogy ilyenek még. De mondjuk egyébként szerintem egyre kevésbé valószínű. Tehát azért amikor már kiszokott jönni az új farmingot, már a legvégén elég nagy szokott lenni a pangása farmingos körökben, mert addigra már mindenki azért kijátszotta, és inkább rápihen a következő farmingra, hogy kialakuljon egy kis igény az új játékra, tehát hogy ne az legyen, hogy 11-én lerakjuk november 11-én lerakjuk a Farming Simulator 22-t, és 12-én megjátszunk a 25-tel, tehát vagy legalábbis nálam úgy szokott lenni, hogy egy darabig valamivel nem játszik az ember, akkor utána azért úgy nagyobb kedvel áll neki újra játszani. Hát jó, mondjuk persze új játék lesz, tehát nem a 22-t folytatjuk. Jó sok szalma lesz. Na, 10 000. Hát szerintem ez már nem lesz 10 000. Vagy maximum nagyon nagy... nagyon az utolsó szemek lesznek akkor. Én szerintem.
T560-as Johnny. Az a jó sok gyom az jó lenne, ha nem menne bele, de hát nem lett legyomírtózva. A gazda nem foglalkozott vele. Tényleg a Global Farmert nézte valaki? Csináltam róla első látásra videót, egy ilyen farmingos stratégiai játék. És azt hiszem talán Sződligeten? Vagy hol? Igen, Sződligeten dolgozgattam ott egy kicsit benne. Egész jó volt egyébként. Nem rossz játék, persze hát stratégiai játék és máshogy kell játszani, de szerintem egészen jó volt. Jó nagyot kell ugratni ezen a dombon. Szerintem egyébként nekünk nincsen. Igen. Nincs rendfelszedőnk, úgyhogy azt majd venni kell. Vagy bérelni. Lehet, hogy bérelni egyszerűbb. És olcsóbb lesz. Egyre csak csökken ez a terület. Azon gondolkoztam, volt a 19-hez, meg a 22-hez is csomó tutoriál videó, hogy nem tudom, a 25-höz érdemes lenne csinálni farmingos tutoriálokat. Jön-e annyi új játékos, akinek ezek hasznosak lesznek, vagy már mindenki is tud mindent. Meglátjuk. Bár szerintem azért lesznek új játékosok, akik most először fogják kipróbálni a farmingot, tehát nem a ős farmingosok, akik ugye játszanak már a régebbi verziók óta. Mindig vannak új játékosok azért. Na tessék, így úgy néz ki, mint a Global Farming. Tessék, ez nem is Farming Simulator, hallod, ez Global Farming. Tessék, ugyanúgy néz ki, nem? Nem ugyanúgy néz ki? Madártávlatból, ha? Meddig menjünk még el? Tessék, Global Farming, úristen! Semmi különbség. Na jó, azért van.
Lassan tele lesz a kocsi. Vagy a combine, lehet, hogy tévedtem. Azért mégis jön le erről még bőven. Ez hány méteres ez a vágóasztal? 7,6, nem túl széles. Elérem a trakeszt is. Nem is fogok tudni mellé állni. Mehet kifele a cső. Köszönjük szépen, még egy teli combine. És most már nem eladni fogjuk a búzát, hanem kiszárítani, ami azért nem egy utolsó szempont. Szevasz Pista Farmer, mi a helyzet? Hello, hello. Ott vagyunk. Minden fasza. Na. Szerintem most már ez le fog jönni egyben, nem hiszem, hogy tele lenne a combine. Legalábbis. Mondjuk az előbb is rosszul tippeltem, úgyhogy inkább akkor nem tippelek, mert valahogy ez most nekem nem megy. A tippelés. Mit szólok a Baranya maphoz? Mármint a Baranya agromaphoz, ehhez az újhoz? Egyelőre tetszik. Van rajta egy csomó újdonság, és ráadásul nekem ez a pici, mi is ennek a neve? Valami, fenék vége, vagy valami vége, nem tudom. Ez nekem például marhára tetszik, az a kis falusi rész, tök jó meg van csinálva, meg az összes többi is, a vasútállomás, a vasút, a plusz gyárak benne, amik vannak. Úgyhogy szerintem egészen jó. Persze hát még nem sokat játszottam rajta, de most tesztelgetem, próbálgatom. A vasúti kocsi is tetszik egyébként, vagy a mozdony. Az is jól néz ki amúgy. És mondom, ha jól emlékszem, akkor az előzőben ugye a Baranya mapban ez a rész volt benne, és akkor ugye ez a bővítés, a többi. Szerintem jó lett megcsinálva ez a bővítés. Egyébként megmondom, először én azt hittem, hogy mert ha jól emlékszem, ugye David of Us mondta, hogy majd akkor lesznek hozzá apróságok, hogy ez az amaz, de azt nem gondoltam, hogy ilyen. Ez gyakorlatilag olyasmi, mint ugye a FSH-nak volt a modding, FSH modding V5, vagy alsó újlak, nem is tudom, vagy melyik volt az. És akkor ugye azt, ahogy kibővítették, először volt egy pici rész, és ugye akkor hozzáraktak egy ilyen jóval nagyobbat. Igen, szárító is van benne, azt előbb meg is szívtam, hogy nem vettem meg a szárítót, és
nem beraktam száradni a búzát, hanem eladtam konkrétan, úgyhogy azt előbb megszívtam. De majd most már a miénk, és most már majd jó kiszállítom a búzát. Így van, meg elég sok minden van benne, tehát föl lett rendesen fejlesztve a map, vannak benne újdonságok rendesen. Csak hát ugye még az előző az volt konzolon is, ez csak PC-n van, tehát. De azt mondta Biga papa, hogy készül a konzolos verzió, úgyhogy elvileg majd ha kijön, akkor a konzolosok is játszhatnak rajta. Na most már menjünk oda-vissza akkor. Ne körbe-körbe. Igen, az a production revamp miatt van, vagy micsoda, és akkor majd az meg lesz oldva. Hogy tud mindenki mindent erről a mapról, hallott, csak én nem, ennyi. Mennyi jól tájékozott ember van itt. Hát nem napi szinten, de én is azért legalább hetente kétszer meg szoktam nézni ugye a modhubot, hogy mi az, ami újdonság és mi az, ami kijön. És tényleg most láttam ezt a Baranya map, vagy Baranya agromapot. Mert ugye előtte meg múlt héten azt hiszem sőt nem, a múlt héten jött ki, ha jól emlékszem. Tehát a Homestead Economy-t, ugye a tanyasi gazdaságot próbáltam múlt hét csütörtökön. Az ugye nekem nagyon tetszett. Az egy nagyon jó kis map. És... nem tudom, nem. Fecót nem ismerem, így most, hogy Fecó, így nem tudom. Egy pár magyar farmingost ismerek, de Fecót azt így most nem. Új rétről kaptam, amikor Pazor csinálta az új rétmapot, akkor küldött róla, hogy teszteljem, csinálják rá a videót, akkor arról kaptam. Nem akarok egyébként hülyeséget mondani, de talán a Baranya mappal kapcsolatban is Davidoff megkeresett, vagy már nem tudom. Nem tudom, mert rengetegen írnak, meg írtok ugye, és nem emlékszem pontosan, hogy ki, mikor, mit, merre, hány méter, mert most például, hogy elkezdtem ezeket a újabb fajta videókat csinálni TikTokra, most ott írnak rengetegen, hogy vagy kommentbe, vagy privátba, hogy ez, hogy az, hogy amaz, hogy, és amire próbálok, meg tudok, arra válaszolni. Persze nem mindenre tudok, mert nincs annyi időm. De amire tudok, vagy amire tudok, arra próbálok. És rengeteg kérdés van, meg már csináltam is róla pluszba videókat, meg mit tudom én, úgyhogy... De sajnos mindre nem tudok. De egyébként, hogyha ezek már felkerültek ugye a modhubra és fönt vannak, akkor túlságosan sok hiba nem lehet bennük, sőt, igazándiból semmilyen hiba nem lehet, mert átmentek a szűrőn és letesztelték, tehát úgy nem kerül ki elvileg nagyon se. Hát jó, néha szokott, hogy vannak kisebb problémák, de elvileg nem nagyon kerül ki semmi, ami nem jó, úgyhogy... Tehát ezek már azért letesztelt modok konkrétan.
Na, mindjárt végzünk. Bálázóm nincsen, de nem is akarok bálázni, ezért akarok rendfelszedőt, hát ennyi bálát, úristen, sose végeznék vele. Rendfelszedővel behordjuk a trágya gyárba, és akkor csinálunk belőle trágyát. Itt most nem bálázunk. Az nagyon sok lenne. Az sincs. Bérelni kell majd. Bérelni fogunk egyet, mert venni nem akarok, mert nem nagyon van pénz. Nincs kedvem, tudod. Nincs kedvem venni. De majd rengeteg pénzünk lesz a búzából, ha kiszárítjuk. Hát egyébként megnézhetjük őket, mert ugye a rendfelszedők vagy rakodókocsik ugye itt vannak. Most nincs bent mod, mint említettem volt. Hát a legkisebbet értelemszerűen nem fogjuk. Amit nagyjából elbír a traktor, azt hiszem 280 lóerő, tehát mondjuk ezt elbírja, ahonnak már 300 kell, az már sok. Vagy ez, vagy ez. Igazándiból Öttinger is jó. Már a 25-höz most csinálják a modokat? Nem mondod? Hát még kint sincs a játék, de az akkor hogyan lehetséges? Még nincs kint a játék. Akkor hogy gyártják hozzá? Vagy hát nem tudom. Jó, most végül is mondjuk modelleket meg ilyesmit meg lehet csinálni, csak ugye nem tudja belerakni a játékba, hogy letesztelje meg, hogy jó-e. Tehát most modellezgetni elvileg lehet. Na melyik legyen, a klassz vagy a Pöttinger? Legyen a Pöttinger, annak nagyobb. Ennek nagyobb a tartálya. Pedig már vannak rá modok. Lehet egyébként, hogy kikerült vala. Egyébként egy pillanat és jövök, mert valamit akarok mutatni, egy fél pillanat. Na, szóval itt is vagyok, és szeretnék mutatni valamit. A múltkorában, vagy pár hete kaptam Giant Software-től csomagot. Jött Németországból, és volt benne egy pár dolog. Nem tudom, mennyire fog látszódni, de például itt van itt egy képeslap, Giant Software, ugye. Oké, tehát aki akar, az vagy lehet küldeni ilyen, hogy hívják ott. Itt van még egy képeslap, egy farming szimulátoros képeslap, az a baj, nem nagyon tudom úgy mutatni, mert ugye ez egy webkamera elég szar, de... Tehát, szia farkas, hello! Tehát küldtek ilyet is. Küldtek egy levelet, hogy hello, szia, kedves modder, stb. És igazándiból a lényeg az az, hogy ez az, amit meg akartam mutatni. Küldtek egy Modders Guide-ot, hogy a ModHubhoz, hogy hogyan lehet majd egyszerűen és lépésről lépésre modolni. Az a baj, hogy ugye, mint említettem, volt elég szar a webkamera. Itt nagyjából mindent elmond, hogy kell majd csinálni dolgokat, miért modoljunk, meg egyéb dolgok, de egyébként érdekes, mert átlapozgattam, még nem olvastam el teljesen angol, ugye, hogy mik a populáris modok, meg hogy miket lehet csinálni benne. Elég érdekes egyébként egy ilyen kis modderes
füzetecske, hogy hogyan érdemes, tehát hogy tervezzük meg hogy mit tudom én, tehát ilyesmiket. Milyen editor van ugye, meg egyéb dolgok. Nem tudom, hogy hány oldalas. És ugye, hogy ha befejeztük, akkor vannak itt példák is, tehát hogyha befejeztük, akkor hova kell feltölteni, meg mit kell vele csinálni. Milyen kezdőhibákat lehet ugye elkövetni, itt van rájuk megoldás is például. Hogyan kell konzolra kirakni modokat, tehát például az is itt van. Ugye itt van a monetizáció, ugye hogy lehet a pénzt keresni, meg ugye itt a legvég a konklúzió, hogy na akkor gyerekek, ha akartok, akkor csináljátok, és akkor nekünk is jó, nektek is jó, és mindenki nyer rajta, win-win kategória. No! Csak ezt akartam, mert általában azért nem is havonta, de egy évben többször is szokott a Giant Software küldeni ilyen csomagokat, vagy ugye ezeket küldték a plaketteket, meg egyéb dolgokat, úgyhogy modolással kapcsolatban, vagy a partnerséggel kapcsolatban. Igen, az hasonló marad az editor. Ja. Rendszámokból milyen fajták vannak már, mint ezen a mapon? Fingom nincs. Magyar. H betűs. 3 betű, 3 szám. Ilyen rendszám van. Várjál, jót néztem? Ja. Így van itt az idő. Na, gyerekek, akkor pattanjunk fel, megemeljük az asztalt. És akkor... Na, szóval egyébként én is tervezem így van, asztalemelés, köszönöm Seri a figyelmeztetést. Én is tervezem valamilyen szinten a modolást, amennyire csak lehetséges. Ötleteim vannak, tehát hogy milyen modokat kéne csinálni. Én nagyon minimálisan értek hozzá. Tesóm viszont szerencsére minden ilyen grafikai dolgot meg tud csinálni. Tehát ugye ő grafikus, és ezt a részét ő nagyon Kenny vágja. Úgyhogy majd megpróbáljuk úgy, hogy én megpróbálom a minden többi részét, a modelleket meg majd a tesóm. Van már egy pár jó ötletem, amit szeretnék majd megvalósítani, aztán meglátjuk, hogy sikerül-e, nem tudom. Mert igazándiból én nem vagyok, tehát ugye nekem a videózás meg a streamelés mellett rohadtul nincs időm még a modolással is foglalkozni, mert egyszerűen nem fér bele. De majd valamit, legalább egy pár mód legyen fönt, hogy az ember egy pár modot tudjon fölrakni a modhábra, tök jó lenne. Blender start. Pont ez az, amit akartam mondani, hogy semmi ilyesmit, tehát nem hogy Zetort, semmit, tehát amiben én gondolkozok például esetleg ezt lehet, hogy majd például ilyen apróságokat szeretnék, tehát például ilyen Hungarian house packot például azt lehetne csinálni. Ugye az ember lemegy mondjuk valamerre vidékre, csinál jó nagy felbontású képeket a házakról, és akkor lehetne csinálni például rengeteg olyan ilyen magyar kinézetű cuccot, amit ugye le lehetne rakni. Sok olyan van, ami meg viszont használati tárgy is lenne, tehát hogy használni lehessen. Csak ugye ott meg már, hogyha valamit használsz, akkor teljesen más az XML-ezése. Ugye volt a Farming Simulator 17-hez azt hiszem Facer talán, azt ugye tesómmal és Doxival csináltuk, az például tök jó volt, meg nem is tudom, volt még valami más is, már nem. Ja, volt egy ilyen kis generátorunk, egy ilyen rozsdás pici szélgenerátor, azt hiszem a 17-hez is talán, vagy a 19-hez, már nem emlékszem. Azok modhabon fönn vannak, úgyhogy például a Facer az azért volt jó,
Mert azt direktív próbálgattuk, azt pont úgy csináltuk meg, hogy be lehessen állni a legnagyobb vágóasztallal alá a kombájnnal együtt. Tehát én ilyenekre gondolok, ami használatban jól jöhet a játékosoknak, hogy például beférjél a nagy gépeiddel alá, ne az legyen, hogy nem tudsz beférni, meg ilyenek. Tehát ami hasznos és gyakorlati haszna van. Valami ilyesmire gondoltam, hogy ilyen apró modokat. Csak mondom, attól félek, hogy ugye annyira változik majd most az egész, hogy nem fogom tudni megoldani ezeket a kihívásokat. De majd meglátjuk, hogy sikerül. No, akkor most már mivel megvásároltuk ezt a csoda szárítót, így berakhatjuk, és nem el fogjuk most adni. Áttöltés megkezdése. Nagyon jó. Igen, most egyedül nyomom. Így van. Így van, nem csak azt, hát rengeteg mindent, tehát most már ezt előzőleg mondtam is még a stream elején, hogy rengeteg olyan dolog van ugye, amire most már oda kell figyelni. Na egyébként ott látszódik, hogy számol a gyár, a gabona szárító. Ugye itt van, és az megy. De kicsit beletekerünk az időbe, és akkor így azért mindjárt... Úristen, ilyen gyorsan lepörgeti. Ez nagyon gyorsan megy, na ez jó meg van írva, ezt szeretem, hogyha gyorsan pörögnek a dolgok, nem kell rá napokat várni. Ez tök jó. Hát nem sok lett egyébként, 1423 liter korpa, tehát azért azt nem mondanám soknak. De majd megpróbáljuk megoldani, hogy sikerüljen. Nagyon maximum, hogyha nem sikerül, akkor maximum majd valakitől segítséget megpróbálok kérni, hogy apró dolgokban segítsenek már ki, mert azok nem mennek. Most mi a... Ja, ennek külön izéje van? Száraz, itt van, igen, száraz. Száraz búza, 27.052 liter. Na, remek. Most már csak azt kéne megnézni, hogy hol lehet eladni a száraz búzát jó áron. Hát, gabona eladási pont, az hun van. Milk. Tojás. Gabona eladási pont, ott fönt a boltnál, az mi egyébként? Ja, izé. Jó, akkor elmegyünk arra. És eladjuk a rengeteg szárított búzánkat. Mehetünk. De hát ez még odébb van, mert még azért még nem jött ki a Farming 25, úgyhogy meg majd meglátjuk, mennyi időm lesz rá, stb. Ez sok mindentől függ. De ez egyébként volt terv a 19-hez meg a 22-hez és egyikből sem lett semmi, úgyhogy ha jól emlékszem, akkor se a 19-hez, se a 22-hez nem sikerült modhábra fölrakni semmit, úgyhogy... Most alapvetően nem légy szükség, tehát nem dől össze a világ, ha nem sikerül, de hogy az embernek vannak tervei, szeretne ezt-azt megvalósítani, aztán valami összejön, valami nem. Most például a TikTokon a 10.000 követő, az összejött, úgyhogy annak nagyon örülök, hogy megvan. Azért az egy jó dolog. És most ugye majd a YouTube-on kell a 100 000-et bepörgetni, és ott is jöhet majd a kis szürke plakett, de hát az még azért nagyon odébb van, az még szerintem 1-2 év legalább, inkább 2. Még 2 évig csapatni kell, hogy meglegyen a 100 000 feliratkozó vagy követő. Ott volt a település neve, de nem láttam, majd kifele menet megnézzük. Na, szóval itt egyébként ez rohadtul tetszik, és jól néz ki ez a kis falusi élet. Jó meg van csinálva. Első baranyát 3-szor küldték vissza? Na. Azzal figyelj, nincsen gond, tehát ha meg tudja az ember csinálni a hibákat, akkor oké, hogyha nem, na akkor van a probléma. Akkor az nagy gáz. Hátsó falva, kérlek szépen, ez volt hátsó falva. Tehát ugye, hogyha olyan hiba van, amit nem tudsz kijavítani, mert akármi miatt, akkor az ott
szívás, de gondolom azért, hogy ha modderek egymás között segítségért fordulnak a másikhoz, azért csak szoktak egymásnak segíteni, tehát nem az van, hogy... Tehát azért csak kijött 4 magyar map konzolra, megfelelt mindennek, azért 4 különböző ember meg tudta oldani, tehát akkor elméletileg akkor nem teljes egészében megoldhatatlan feladat, gondolom én. Na, melyik az eladási pont? Ja, ez. Az üzletet ki kellett cserélnie? Na. De hát sikerült, látod, mert itt van. Ja, és akkor egyébként nézzük meg a búzát. Szép, gyönyörű, sárga búzaszemek. Nem foltos, meg mohás, meg gombás, meg taknyos, meg semmi, úgyhogy mehet az első osztályú búza eladásra. Megrendelted a 25-öt és meghalt az alaplapod, úristen. Remélem, hogy garanciális és kicserélik. És még addig, amíg kijön, addig ez addig le is folyik ez a csere, hogy tudjál vele játszani, mikorra kijön. Azért az igen elég gáz, sajnos. Én nem tudom, nekem én mindig attól félek, amikor már egy kicsit idősebb a embergépe, tehát ilyen 2-3 éves, és akkor valami mozgatás van, tehát elviszed A pontból B pontba, akkor félek attól mindig, hogy fú, valami ott elmozdul, és megszakad az áramkör valahol, bármi baj történik, tehát én mindig akkor parázok, hogy ne legyen semmi. Nem garanciális? És akkor most mi lesz? Idő előtti gép felújítás, vagy mi lesz most? Ja, ez a bolt lett kicserélve? Hát ez nem átlagos bolt. Legalábbis ezt nem... Várjál. Megfordítja a karaktert. Igen, nem egy átlagos bolt ez a izé. Ez mi akar lenni? Ja, ez ilyen izé. Valami tengerszerűség. Motorex. Oil of Switzerland. Bent a faluban. Micsoda? Erre gondolsz a izéra? Vegyes bolt boltra? Azt hittem ja, üzlet? Ja, üzlet, jó, tehát nem úgy bolt. Mert ezzel mi volt a baj? Izé volt? Kóp volt? Rá volt írva, hogy izé kóp, és akkor azt nem engedték, csak izé vegyes bolt. Ez mint a kópos bolt lenne, azt hiszem. Nem akarok hülyeséget mondani. Na! Megyünk összeszedni a szalmát. Szóltok hozzá. Ja, reál! Aha, nem is kóp, hanem izé reál. Igen, azt egyébként eredetileg nekem is a Karon MGTS-es logó volt a fészerem még rajta, és nem is tudom mióta már nem engedik, tehát semmiféle logó, semmiféle reklám, semmiféle nem lehet fönt. Tehát bármilyen modot is küldesz be, vagy csinálsz, vagy bármi, nem lehet rajta semmi, mert nem engedélyezik. Úgyhogy hát végül is igen, mert nem akarnak ugye semmiféle branddel, vagy céggel, vagy logóval, vagy izéval problémát, meg hogy ne legyen fönn semmi ilyesmi, az a legegyszerűbb, az kész. Most érkezünk meg hátsó falvára. Jó reggelt kívánok mindenkinek, reggel 10 óra. Wow, ez a kutyaugatás is jó amúgy. Hát licensz problémával, meg egyéb minden mással, és most igazándiból
Ugye nagyon sok nyelven van ez a játék, tehát a világ mindent eljátszanak vele. Ugye most elég, ha csak ráírsz valami olyan szöveget, ami bárkinek másnak nem tetszik, vagy olyan izét használsz, bármit. Tehát inkább azt mondják, hogy akkor mindent is tiltanak, és akkor nincs az, hogy valami olyan bekerül, ami esetleg problémás lehet, érted. Ebben mondjuk teljesen igazuk van szerintem. Ez érthető. Na most mi van? Ja, hogy ki kell nyitni? Haha. Jó, addig nem lehet leereszteni. Na, nem fért be a... Aha, értem. Na, komplet gép lesz. És milyen gépet veszel? Kíváncsi vagyok. Milyen komplet gépet veszel? Én is egyébként azért cseréltem, ugye nem akartam külön. Tehát ráfért már az egészre a csere. Hát a Lizard a legegyszerűbb, persze. Tehát... De most a épületekről meg bármi másról is beszélhetünk, tehát konkrétan nem csak járművekről, hanem bármilyen épület, ami van, akármilyen felület és felirat, mint például ugye a reálos bolt is. Tehát most ugye a Giant Software nem fogja nézni, hogy ez a reál az melyik országban. Az lehet a Lidl, lehet a akármi, sőt még ha jól emlékszem, a régebbi farmingoknál volt is ugye a Lidl helyett valami Ledli, vagy azt hiszem Ledli volt talán, vagy valami hasonló, tehát ugye, de már azt is teljesen, tehát semmiféle logó, meg mit tudom én, tehát maximum tényleg Lizard, azt csókolom, az aztán kész. Az új réten engedték az ABC-t. De jó, de az ABC az ugye az ABC, tehát az olyan, mint a shop. Tehát most a shop az lehet, bár elvileg nem tudom, mert ott is van shop, meg shop. Tehát ott is vannak márkás franchise-ok, meg nem tudom. Na mindegy, nem egyszerű, tehát Nudli. Figyelj, úgy kell csinálni, hogy ők mondják ennyi, tehát úgyse tudsz, egyszer nem engedik ki, az kész. Ledli, ja. Pedig egyébként vannak tök jó izék. Vannak tök jók, ugye modos oldalakon, tehát Tesco-tól kezdve csomó mindent lehet találni. És jók is, úgyhogy hát az a tábla az ment a lecsóba. Lehet találni egy csomó jófajta modot. Meg hát kell is, hát most figyelj, tehát azért eladni a terményeket, érted, meg a termékeket, ugye rengeteg mindent gyárthat már az ember. Na hát most... Hát modos oldalon persze, hát oda föltölthetsz és ráírhatsz amit akarsz, azzal nincsen gond. Csak hát így ugye a ModHub az official, az hivatalos, tehát oda nem lehet. De mondom, én megértem, tehát tényleg most nem akarnak senkivel összetűzést ebből kifolyólag, hogy valami olyat megengednének, amit nem kéne amúgy. Szerintem érthető. Ez a Lizard meg egy jó ötlet, mert végül is majdnem mehet minden, csak akkor fusson Lizard néven, az kész. Ez a saját márkás termék, tudod. Hát figyelj, Farkas, úgy nagy vonalakban, hogy akkor a végösszeg, hogy na figyelj, hogy mit tudom, mennyi lesz a gépnek a végösszege, azért az is sokat elárul róla, tehát ilyen pár százezres, vagy azért már félmillás, vagy közel az 1 millához, tehát hogy milyen árkategóriában raktál össze gépet. Scorpion? Hát a Scorpionból például itt várja, hogy ebben nincs benne a
Itt van Scorpion, tehát már ugye van egy ilyen, tehát a klassznak van egy ilyen alizéja, és ez már megtévesztő lehet, tehát nem tudom, hogy Lizardból van-e, mert ugye a Lizard az nem is tudom, a teherautóknál nem. Egyáltalán, de a pickup nem, az Lizard, ugye? Igen, na tessék, tehát itt van ugye a Lizard, de várja, a Lizard az egyébként nem egy márka, bakker. Ugye rákeresik. Mintha láttam volna teherautót, vagy kamiont. Akkor lehet, hogy ez tényleg a saját márkájuk. Nem emlékszem, mintha valahol, mintha láttam volna, de akkor lehet, hogy hülyeséget beszélek. Nem márka? 1-2? Az mi fél milla? Hát az már azért az elég jó. Azon már biztos jó fog menni a farming is, meg minden is. Hát most egyébként igen, akinek vagy tönkre megy, vagy már nagyon régi gépe van, mint nekem is volt, ugye, tehát ilyen 1060 meg régi minden, akkor most érdemes, mert most elég sok olyan új játék jön ki, aminek azért már kell a gép, és most érdemes újítani. Cipőmárka? Micsoda? 1.280.000 a végösszeg? Bocsi, akkor nem szóltam. Az kurva drága gép, azon hallod, akkor minden el fog futni. Azon 2 farmingot is futtathatsz egyszerre, az kemény. Akkor ezt nem apróztad el. Na várjál, van egy trágya gyártónk, ez az. Csak az a baj, hogy ehhez is szerintem meg kell venni mind a gyárat, jó, a földet azt meg tudom venni. És majd oda megyek és megveszem a gyárat, mert én nem akarom eladni ide neki, jó? Tehát ezt vegyük meg. Mert megint... De nem, ez a miénk? Ez a miénk. Jó, akkor ezt nem kell megvenni. Hál' Istennek. Hál' Istennek nem kell megvenni. És akkor... Jó, megyünk erről. Megnézzük a másik átjárót is, úgyis meg akartam nézni. És Intel vagy AMD procit veszel? Meg milyen videókártyát? 40? Abban már 40-90 van? Nem akartál ennyit rákölteni? Hát figyelj, vigasztaljon az a tudat, hogy legalább 5-6-7-8 évig nem kell költened rá megint, tehát azért az nem lesz egy rossz. Én is nagyon rég költöttem a gépre, úgyhogy évekig nem kell ráköltened sem ennyit. Főleg ilyen gépnél. AMD? Aha, na jó. Itt a másik átjáró, ugye a vasúti átjáró, fönt itt már megnéztük. Ez pedig az alsó. Ezeknél az szokott lenni egyébként a legnagyobb probléma, hogy nagyon megdobják a járgányt, de hát ezen mondjuk kényelmesen át lehet menni. Ez nem dobja meg. Na, hol van itt a bejárat? Lesz a bejárat. Kaput ki kell nyitni. FSH Modding V5. Figyelj, én azon szerintem már játszottam rengeteget, úgyhogy nem hiszem, hogy lenne, mert elég sokat játszottam rajta. Volt rajta timelapse, volt rajta élőadás, közösség is volt, én úgy emlékszem, tehát az olyan szinten ki lett pörgetve az FSH Modding V5, hogy csak nocsak. Úgyhogy nem hiszem, hogy fogok azon játszani. Sajnos nem jöttek át az FSH moddingos mapok a Farming 22-be. Na várjál, ez nem jó. Ez ide adja ki. Nem? Várjál, hogy vagyunk? De nem azt mondja, hogy ide borítsuk be. Most akkor mi van?
Várjál, ide kell a túloldalára beborítani, ez a izé? De nem, ezek a csirkék, ez nem. Ez nem az. Ide kell beborítani akkor. Aha, jó, akkor ide be. Oda kell berakni. Na, 4K-ba a játékot. Én megmondom őszintén, hogy én nem is akartam ezzel foglalkozni, tehát én úgy vettem a gépet, hogy nekem Full HD-ba menjen minden. Tervben van még majd 2 új monitornak, meg egy monitorálványnak a megvásárlása valamikor, ha lesz rá pénzem. És nem is akarok 4K-zni. Nekem bőven elég a Full HD. Nagyobb monitorokat akarok, most 24 szorosak vannak, majd 2 27-est akarok, hogy jobban lássam, meg jobban könnyebb legyen streamelni, meg dolgozni is rajta. Tehát ez majd. Most egyre nincs rá keret. De majd le akarom cserélni őket. Én gépem az Full HD-ra bőven jó lesz. Nem már, hogy ide beáll kell, miért nem fog beférni? Most ez komoly? De miért kell bevinni? Na most ezt azért megkérdezem, hogy most oké, értem, hogy csináljunk akkor belőle trágyát, de akkor most miért nem tudtunk ide rakni egy olyan épületet, ahova be lehet állni pótkocsival, egy hamsterrel, ami befér. Szerintem ide még lehet, hogy a legkisebb se fér be. Tehát ez mondjuk itt egyébként, de a második már biztos, hogy nem. Na jó, tudjátok, mit fogunk csinálni? Azt fogjuk csinálni, hogy... és mennyire kell bevinni, ez a másik kérdés. Mindegy, egyébként pont az előbb néztem a Scorpiont, bérünk egyet és idejünk kanalazgatni. Csak nincs benne nekem kanalom és csak ez a kis fütyis kanál van, de mindegy, behordjuk valahogy. Szallaggal is megoldhattam volna, de mindegy. Melyik a kedvenc térképem az FS22-ben? Fú! Hát ez egy rohadt nehéz kérdés, mert rengeteg térkép van, és megmondom őszintén, hogy nehéz dönteni. Izék nekem ugye nagyon tetszettek most ezek a üres térképek, mert tök jól lehetett rajtuk mindenfélét csinálni. És például a Western Wild, vagy nem is tudom milyennek a neve, az az amerikai, meg a No Man's Land, az például nagyon tetszik emiatt, mert ott olyan izét csinálsz, amilyet akarsz magadnak. Tanyát, meg mindent. A flat map is jó, tehát nekem most valahogy ezek jönnek be, tehát ezeken a mezőfalva, meg a magyar mapokon, ugye az előzőben már nagyon sokat játszottam. Viszont azért tegyük hozzá azt is, hogy például az új rét, meg a tanyasi gazdaság, ugye milyen ekonomi? Homestead ekonomi, azok is egyébként nagyon jók, tehát most nem mondom, hogy azok nem tetszenek, de ha a legjobban melyik tetszik, akkor ezek a Western Wild, vagy a No Man's Land, vagy ezeket mondanám. Hát Farkas, én sem tudtam, hogy kell, haverok segítettek, úgyhogy... Hát jó, de hogyha te is 4K-ba akarsz, akkor neked is 4K-s kijelző kell, monitor, azok meg azért nem olcsók. Én néztem egyébként, most nem mondom, hogy olyat veszek, mert nem tudom még miért veszek. Én amit néztem, ilyen Full HD 27 szorosba, ilyen 70 körül vannak, amik normálisak úgy nagyjából. Tehát a 2 az mondjuk 140, plusz még ugye kell ez az állvány, ami tartja a két monitort, az még vagy 20-30. Tehát egy olyan 150, 60, 70, 80, 2 kg alatt elvileg kijön, ha minden igaz. De ezek 27 szorosak. És semmi hajlított, meg mit tudom én, tehát semmi, sima Full HD-hez kész. Semmi extra. Majd valami ilyesmit szeretnék. Most összvisz ez van még, amit szeretnék, majd a két monitor, meg majd egy normális kamera, mert ez a webkamera, ez sajnos eléggé gyatra minőségű, vagyis hát ennyit tud. Nem gyatra, csak ennyit tud. Mert
az a baj, hogy egy normálisabb kamera az inkább egy olyan 4 kg. Tehát tehát az is egy ilyen beugró kategória. Tehát nem egy teljesen fullos, mert azok millió körül vannak. De 4 kg körül van már egy olyan kamera, ami tényleg kamera, és normálisan való streamelésre, és jó a minősége. Úgyhogy még ez a 2 tétel van, amit úgy szeretnék majd valamikor megoldani, de hát ezek még odébb vannak, úgyhogy majd meglássuk. Na, szóval ide ki fogom borítani, és akkor majd behordjuk. Ez most egy ilyen móka lesz, nem tudok mit csinálni. Ennyit borítunk ki, hogy legyen mindig mit kanalazgatni. Jöhettem volna pici izéval is, pici hamsterrel, és akkor fölszedni, ami ki van borítva, de az az igazság, hogy remélem széltében befér a kanál, mert ha nem, akkor magamhoz nyúlok. Hol van, befér. És akkor most ennyi, hogy megemeljük és leboríjuk. Jó lesz? Aha, jó lesz, jó van. Azt mondod, álljak a hamster mögé és öntsem bele? És az is egy megoldás. Hogy pont annyit öntsön bele. De ezt most már összeszedem. Nem tudom mennyit borított ide. Összeszedjük. Ez így viszont elég gáz. Szórjam az ajtó elé és túrjam be. Jó. Végül is. Most egyelőre mindegy, ezt... Egyébként lehet, hogy az lesz, hogy oda kiborítom az egészet, azt valahogy betúrjuk. Az a baj, hogy most jöttek vissza kis hamsterral, és akkor azzal... De nem tudom. Ez most egy nagyon picit meglepett, tehát ez olyan... Természetesen tudom, tehát most ezt nem felrúlni akarom a map készítőjének, mert tisztában vagyok vele, hogy nem lehet mindenre gondolni. De ez olyan, mint a csirkés az új réten, amikor az egyik oldalba befért 100 liter kaja a nem tudom 1000 csirkének, a másik oldalra meg 150 000, tehát ugye ezek azok a pici balanszolási gondok, amik néha előfordulnak. Mert ha egyébként nem jössz ide és nem pakolsz be egy szem vagy szál szénát se, akkor rohadtul nem fog kiderülni, úgyhogy hogy itt most pici ez az ajtó, ahol be kell borítani. Modhabon retro markolót. Figyelj, tényleg pár naponta föl szoktam nézni, ha van valami új, akkor használom, de most így fejből nem. Samsung Odyssey G7 32 colos. Az oké, hogy közepes gépekre, de figyelj, tehát most én szerintem, hogyha megnézed ezt a rakodókocsit, már ez sem fér be. Tehát most fogok egy ilyet hozni direkt, ezzel szedek össze. Nem tudom, ezek nekem már magasnak tűnnek. Na, tessék. Boruljon befele. Nem kell? Nem veszitek be? Nem férek be? Akkor ide kiborítom nektek az ajtó elé, jó? Tessék. Tessék. Csináljátok vele, amit akartok. Okés? Igaz, hogy enyém, és én vagyok az, akinek oda borítom, de nem baj. Látjátok? Most jó kicseszek veletek. Azt sem fogom látni, hol van az ajtóban. Na, tessék, most jó? Most örültök? Úgy is van. Na. Ott van, tessék. Ki lett hányva az utolsó liter is. Farkas az nem gyengén tolja, hallod?
Farkasnak 2 millás setupja van. Ennyi. Aha, és most ezt hogy toljam be? Tehát oké, hogy toljam be, de ez hogy? Azért föl kéne mászni a tetejére. Úristen. És ezt egyébként hogy veszi be? Tehát az is jó kérdés, hogy egyetem beveszi? Vagy csak tologatom itt a nagy semmit? Elvileg beveszi. De nem. De lehet, hogy mégsem volt olyan jó ötlet. Szép feladat lesz, megoldjuk. Egyébként lehet, hogy az lesz, hogy átmegyek a túloldalra, megpróbáljuk onnan. Ja, de oda meg nem tudok bemenni, mert ott van a izé. A szalag. Hát gyerekek, ezt lehet, hogy tönkretettük. Igen, itt a szalag, nem lehet bemenni. Hát, kinek is volt ez a remek ötlete? Ajjaj. Tolólap. Hát de hallod, már idehozom a fél boltot. Tehát most már itt lesz minden. Úristen. Az a baj, nem tudom, hogy tehát az, hogy oda kerül... Na, el is akadok. Nem, tehát így nem tudom, tehát oda bepakolja, de egyébként meg ugye nem veszi be. Tehát itt a baj az szerintem egyébként, hogy látod, hiába van itt a területen, nem... De most már egyébként tényleg én is kíváncsiak, lehet, hogy tényleg idehozunk egy tolólapot, hallod. Most már kíváncsiak, hogy be lehet-e tolni. De nem odébb, most már akkor betoljuk. Na, figyelj, akkor. Fú, kerekes rakodóeszköz, mert hát értelemszerűen az kell hozzá. Nem kanál. Na várjál, mert. De most ez, mert ez havattól, tehát az szerintem nem lesz jó. Akkor viszont tolólap. Melyikkel próbálkozzunk? Hát nem tudom, meglátjuk. Próbáljuk egy kisebbel? Próbáljuk egy ilyennel? De akkor ez elég egy traktor is, nem? Ezt föl lehet rakni traktorra? Kicsi az nem jó. Mert miért nem jó? Ilyen nagyot vigyek? 3 pontos kerekes rakodó. Akkor csak kerekes rakodó lesz. Hát a nagy vóvóval nem jövünk ide. Az túl nagy ide. Az meg még nagyobb. A kicsi az meg kicsi. Úgyhogy... hozzunk egy ilyet. Na jó, hát ezt meglátjuk, erre kíváncsiak, hogy fog működni. Nem vagyok benne biztos, hogy fog működni, de meglátjuk. Ajjajjajjajjajjaj, pajtás, hát azért, köszi. Köszönöm, kiengedsz. Igen, tudom, neked volt elsőbséged, jó van, semmi gond. Mostantól így megyek, hogy bárki útban lesz, akkor eltoljuk a fenébe. Szia FSV, köszönöm, hogy benéztél, hello, hello.
Egyébként nem hiszek benne, hogy be fogja venni, tehát úgy oda lesz tolva, de nem fogja elszámolni. Majd be kell még szerintem a kanállal kicsit emelni. Lehet, hogy egy szalag jobb lett volna egyébként, csak nem tudom, mert a alapszalag meg szerintem már nem veszi fel a földről, vagy nem tudom. Na mindegy, majd meglátjuk. Hátsó falva. Én egyébként csak azért miatt izgultam egy picit, mert egy az egyben olyan gépet akartam, mint a páromé. Ugye a táp az nem sikerült, mert már azt altípust, ami neki van, azt már nem gyártották. Vagy nem lehetett kapni. Így ugyanattól a gyártótól másfajtát vettem. De azon kívül minden másban ugyanaz a gépen, mint a páromé, és az övé hónapok óta nagyon jól üzemel, úgyhogy de igazándiból ennyiben sincsen semmi baj. És viszont azon izéltem, hogy nehogy az legyen, ugye, hogy bizonyos dolgokat már nem fog tudni megkapni, mert elfogy, vagy kivezetik, vagy jön helyette újabb, és akkor teljesen más alkatrészek kerülnek bele, de egyelőre, vagy hát úgy néz ki, hogy sikerült, hál' Istennek ugyanazt a gépet konkrétan, tehát 2 van nálunk most ebből a gépből. És összességében ugye a tápon kívül minden, tehát a ház, alaplap, proci memória, videokártya, SSD, mi van még? Csak a táp nem. Na, menni fog, meg lehet tenni a téteket, lassan annyi gép van itt, mint állat. Na most az a kérdés, hogy honnan fölülről kezdjem el tolni. Meglátjuk, ez mit tud, lehet, hogy ez is el fog akadni a fenébe. Hát elvileg, mintha valamicskét ment volna, nem mondom, hogy sokat, de... De egyébként meg lehet nézni, mert 6000 valahány liter volt bent. Aha, nem, semmit. Jó, ugyanúgy 5900, akkor viszont egyszerű a képlet, mert akkor föl kell szedni a... De ez a tolólapos módszer sem működik igazán. Akkor viszont hamsterrel fölszedjük a nagy részét. Vissza feladónak mondhatnánk. Ez legalább működik. Ez legalább összeszedi, érted? Már amennyire. Odaférünk hozzá. Csak hát ugye a hely is picike. De így kell menni, mert így tudunk a legnagyobbat kiharapni belőle, azaz. Na már benne van 16 000 liter, azért az nem kevés. Jaj. 23 000 liter. Na, látjátok?
Egyébként ezt... hát... Márko, az a helyzet, hogy most pont azért mondtam, hogy most igazándiból nem az ő hibája. Tehát most valami gépet ide lerakott. Ez millió egyszer előfordult, tudnék mondani 100 másik mapot is, hogy például a fészer olyan picike volt, hogy egyetlen egy komolyabb géppel sem tudtál beállni, nem tudtál nagyobb... tehát most tessék, itt is egy... szerintem, vagy ez ki se nyílik, ez nem tároló. De rengetegszer előfordul, tehát most itt a csirkéknek is jó, ide nem kell ugye bemenni, hál' Istennek. De, mert ide kinte ki lehet borítani, de ez milliószor előfordult, hogy például megkeverted a izét, a kaját például a teheneknek, ezt egyszerűen nem tudtad odaadni, mert nem fértél be vele. Tehát, és akkor egy külön picike, fütyis izé kellett, kis szaros gép, amivel odafértél, hogy be tudjad borítani. Ez sokszor előfordult, tehát ezt most nem... akarnám azt mondani, hogy ez kifejezetten az ő hibája, mert ez nem az ő hibája, ez előfordul. Tehát ez sajnos ez most mondhatjuk, hogy aki csinálta ezt a gyárat, az nem annyira figyelt oda, hogy ide, de egyébként ennél annyit kellene csinálni, hogy ide elé raksz egy trigger pontot, egy ilyen sárga-fekete kockát a földre lefestesz, vagy négyzetet, és ott is vegye el, és ne kelljen oda bemenni, ennyi. Tehát... hát farkas az veszélyes üzem, igen. Arra vigyázni kell. Hát szerencsére nekem ilyen gondom nincs, ugye, mert mind a ketten játszunk, tehát... megérti, hogyha arról van szó, mert ő is játszik, úgyhogy... Tehát figyelj, ez... amúgy egyébként mindenkinek van hobbija, hát most, hogy kinek milyen drága, az igen, az egy más kérdés. Ilyenkor szokták azt mondani, hogy választhattál volna olcsóbb hobbit is. Végül is igen. Szóval egyébként én azt mondanám, hogy ide az a legegyszerűbb megoldás, ha tényleg ide kintre egy trigger pontot, mint ott is a csirkéknél. Tehát itt kint lehessen beborítani, ne kelljen oda bemászkálni, mert ez így nagyon gázos. Na most ide bekanalazunk, amennyire tudunk. Na és akkor most figyeld meg, hogy ezt most akkor elveszi, vagy... Na ezt most elvette. Ezt nem oda rakta le, hanem ezt elvette. Viszont most itt a maradékot is még össze kéne szedni. Ami nagyjából sikerült, ott van még egy kevés, ami kimaradt. Csak hát most azért például, hogy jöjjek így be. Így be tudok. Ennek így most nem tudom mi értelme volt, hogy ide be lehet jönni így, de amúgy meg nem, tehát... Mindjárt meg vagyunk, összetakarítjuk magunk után a szemetet. Jó. Na. És viszont akkor nyert az a megoldás, hogy mögé fogunk állni, és a kanálba beleborítjuk, mert szerintem az a legegyszerűbb. Jó, hát itt azért elszenvedtünk egy keveset, mire meglett a megoldás, de én még mindig úgy gondolom, hogy oda még lehet, hogy a legkisebb sem fog beférni sajnos. Na. Nézzük ezt a módszert. Sikerül-e?
működésre bírni. Kb. Így. Alá tartjuk a markunkat. Egy kis aprót létszi. Tessék, itt van. Hát ez jó egyébként. Ez durva. Na, hát akkor így be lehet. Így be lehet hordani. Jó, mondom, itt tényleg annyi, hogy egyszerűen nem. Ez a része én szerintem nem nagyon lett. De nehéz is most mindent letesztelni egy mapon, tehát jó, hogy nem fog hibát ugye kidobni. De most minden egyes aspektusát nagyon sok órát kéne játszani egy mapon ahhoz, hogy minden le legyen rajta tesztelve. Ez így azért el fog tartani egy darabig. Ezért szeretem az olyan modokat, amelyikben nem kell így bemenni kavirnyászni, hanem kívül van mindenféle pontja, és teljes mértékben elérhető. Tehát bármilyen kamionnal, meg nagyobb géppel, meg mindennel hozzáférsz, és nem kell ilyenekkel foglalkozni mennyiben, meg férjélel, meg stb. Úgyhogy... Viszont óriási nagy pont, piros pont érte, hogy lehet trágyát csinálni a térképen. Tehát azért azt valljuk be őszintén, hogy nagyon kevés mapon lehet csinálni trágyát. Vagy akár venni. Tehát hogyha most nem modolod be magadnak, hogy tudjál, akkor nem is fogsz tudni. Pedig én szerintem az egyik legfontosabb, hogy tényleg a földeket azokat le tudjad szórni rendesen trágyával. Én a műtrágyás megoldásnak nem igazán vagyok a híveine. Vagy akkor iszapot, vagy fermentáltat, vagy rendes trágyát, vígtrágyát, tehát valami szerveset szórjunk ki. Műtrágyát én nem csipázom annyira. De emlékszem otthon is, tehát amikor arról volt szó, hogy például akár paradicsompalántákat magas ágyásban nevelek, vagy még régen, amikor kerteztünk és kellett, akkor is hozattunk marhatrágyát. És akkor azt szórtuk szét, nem műtrágyáztunk meg, mit tudom én. Jó, tudom, hogy egyszerűbb dolgozni a műtrágyával, mert egyszerűbb, de... Igen, a való életbe fordítva. Hát ott inkább a műtrágyát szeretik a gazdák, mert azért állatot tartani és legyen trágya belőle, azért az nem egyszerű, szóval. Tehát ez egy játék. Igen, csak a műtrágyát bele kell dolgoznod. Tehát most ugye, hogyha leszórsz egy földet műtrágyával, akkor bele kell kultiválnod. Míg a sima trágyát csak szétteríted és már készen vagy. Tehát mondom, sok már egyszerűen a munka. Tehát tényleg most, ha mindent akarsz egy földön csinálni, akkor menjél rajta végig, szánst föl, meszezd le, trágyázd be, vagyis hát most ugye az első szántásnál, hogyha úgy szántod, hogy legelőből, akkor ugye elméletileg le lesz trágyázva egyszer, de majd még egyszer meg kell, akkor vesd be, akkor hengerezd bele a magot, utána gyomírtózd le,
Utána be kell takarítani. Tehát előtte még, hogyha volt kő, akkor szed össze a követ, tehát én szerintem túl sok már ez a fajta. Jó, egyébként meg ki lehet kapcsolni őket, tehát nálam ugye például a kő sosincs bekapcsolva, én nem szeretem a kőszedést. Nem rossz egyébként, mert vegyek földmintát. Hát csefa kérlek szépen nincsen most itt benne nekem olyan mód, amivel lehet földmintát venni. Nekem az most nincs berakva. Ezt nem szoktam használni. Igen, a precíziós része, tudom. Megmondom őszintén, hogy nekem például az a mod az nem volt bejövős. Én azt nagyon kevés embert láttam használni, azt a modot. Tudom, hogy akik nagyon szeretik, hogy nagyon élethű legyen, meg realisztikus, azok páran használják, de ott is csak páran. Hát, jó. Akkor lehet, hogy sokan, nem tudom. Én megmondom őszintén, én akiket néztem, én náluk nem láttam, hogy használták volna. Meg én sem használom. Tehát... Aha. Akkor legyen meg pontosan az a szög, mert így nem enged be. Pedig egy jó mod. Nem vitatom, hogy nem jó mod. Mert nem jártál nálam. Hát figyelj, ezt szerintem majdnem mindenki elmondhatja, tehát valószínűleg kb. Senkinél nem jártam, úgyhogy... Nem, egyébként én akiket szoktam nézni videósokat, régen egyébként rengeteg timelapse-et néztem farminggal kapcsolatban, de most már azokat sem annyira nézem. Nem, ott sem nagyon láttam senkinél a izét használni a precíziós farmingot, úgyhogy... De még mindig ez a szépsége ugye a játéknak, hogy van aki ezt használja, van aki azt használja. Van, aki a köveket is használja. De megmondom őszintén, hogy a követ is egyszer tudom elképzelni a legelején, amikor megcsinálod, mert azért a kő se olyan, hogy izé visszaterem, tehát... Egyszer összeszeded, akkor ott már nem lesz szerintem, tehát... De mindegy, hát... Egyébként valamilyen szinten ez egy jó dolog, ugye, de valamilyen szinten meg egy rossz dolog, mert nagyon sokszor emiatt nem játszanak egymással ugye emberek, mert hogy én nem játszok nélküle, én nem játszok vele, én nem játszok így amúgy, és akkor így ugye mindig mennek széjjel, mert minél több fajta dolog van, annál kevésbé fogsz rá találni embert, hogy na akkor melyik map legyen, mi legyen rajta, milyen modok legyenek, ki mit használ, ki mit szeret, stb. Tehát ez részben jó is, de részben rossz is. Már nem sok van, pár kör és végzünk, és utána akkor beszerzünk egy kisebb felszedőt, és megnézzük, hogy azzal hogy fog menni esetleg a betolatás. De hogyha azzal sem megy, akkor tényleg ez tényleg egy... Vagy hát most az a baj, nem tudom például, hogyha ide rakunk egy szalagot, az olyan helyre tolja oda be, ahol elfogadja. Mert szerintem nem. Tehát én szerintem nem fogja olyan helyre betolni. Na tessék, a hengerezéssel látod, én se szoktam foglalkozni. Az 5% az nekem nem ér meg annyit, hogy átmenjek rajta a földön még egyszer, így is át kell menni rajta csomószor. Hát nézd, most én általában ezekkel szoktam, nekem ugye, hol is van? Ugye benn van a taposás, benn van a szántás, a kő nincs, a mész és a gyomok. Igazándiból ennyi. Meg most a Seasons sincs bent.
Hát a legnehezebbre sincs állítva, mert most csak ez teszt. Egyébként a legnehezebb is ugye az a izé, hogy ha sokan... Tehát hogyha megvan az a játékos mennyiség, aki ott akar játszani sokáig, és mert ott ugye akkor nagyon gyengén jön a pénz, nagyon sokat kell dolgozni, és nálunk is már nem egyszer előfordult, hogy már valakik megunták, mentek volna másik mapra, és akkor ebből kifolyólag már megint szétment a csapat, mert hogy én már azon nem játszok, mert hozé, mit tudom én, és akkor jó. Precíziós farmingot? Már kipróbáltam még, amikor a legelején kijött. Nekem már akkor sem tetszett, úgyhogy... Nekem az nem nagyon adott semmi olyat, ami mondjuk érdekelt volna. Tehát én például a messzezést azt szeretem, látványos, leszórod a földet, a gyomírtást is szeretem, mert az is látványos, elpusztítod ugye a gyomokat, nagyobb lesz a hozam is. Igen, van olyan lehetőség, hogy a kőből lehet csinálni messzet, de hát minimális mennyiséget. Ja, hogy a szallagot próbáljam ki. Jó. Nem akarok már még egy szalagot még külön idehozni, mert idehozom a kis hamstert, aztán kész. Ha azzal nem megy be, akkor esetleg kipróbálhatjuk, de nagyon remélem, hogy ide be fog férni a pici hamster, mert ha az se fér be, akkor ide semmi nem fér be, tehát akkor az már végső megoldás, halál. Akkor majd, hogy nem szinte használhatatlan ez a trágyagyár. Mert azért valljuk be őszintén, hogy ez így, ez eléggé gáz. Ez az utolsó oda. Végre elfogyott. Ezzel megdolgoztunk ám keményen. Így van, tehát az egy olyan... Tehát hogyha tényleg úgy játszol, hogy teljes egészében realisztikusan, akkor hengerezzél nyugodtan. Tehát akkor oké. De hogyha most az 5% neked nem számít, akkor tök mindegy. Na, ezt egyelőre itt hagyjuk, és akkor nem kell nekünk, ugye visszaadhatjuk ezt. Visszaadhatjuk ezt. Meg visszaadhatjuk ezt. És akkor veszünk egy legkisebbet. Csak azért, hogy megnézzük, hogy befér-e, jó? Tehát engem most nem érdekel a méret, meg hogy hány litert fogunk elhozni vele. Nem arról szól. Arról szól, hogy be fog-e ide férni az a pici hamster. Na, gyerünk egy belső nézet. Elszáguldozunk a bolthoz. Jó, hát... Még ha jól emlékszem, egyszer Drenkónál játszottunk ilyen nagyon nehéz fokozaton, és tényleg szinte veszteséges volt a vállalkozás, mert alig tudtunk pénzt csinálni. Úgyhogy az a nehéz fokozat azért. Meg hát ez is olyan dolog, hogy most kikkel játszol. Mindenkinek megvan, hogy én csak a saját traktoromba ülök, nekem MTZ kell, nekem ez kell, nekem az kell, nekem amaz kell. És sokszor a kezdő tőke nem is elég az, hogy egyáltalán el tudjatok kezdeni játszani, mert lesz egy traktorotok, meg egy kombájnotok, és akkor a másik többiek mit csinálnak? Néznek addig. Tehát még nagyon régen a járas mapokon mindig azzal kezdtünk, hogy kivágtuk a fákat, csináltunk raklapot, és csináltunk belőle pénzt faaprítékból, meg Nordon is, tehát meg csináltunk egy nagy sílózást, tehát egyszerűen nem volt pénzünk, és voltunk csomóan, 6-8-10-en, nem is tudom hányan játszottunk, 12-en is volt, és egyszerűen annyi ember volt, és nem jutott nekik gép. Úgyhogy hát ezek azért mind, és ilyen szempontból azért se tudom még majd, hogy legyen a előfizetői szerver, mert lehet, hogy valaki túl nehéznek találja, van, aki túl könnyűnek találja, hát ezeket nehéz eldönteni.
És alapvetően ez úgymond senkit nem érdekel, csak engem, aki szeretné, hogy együtt játszunk, és hogy ne legyen ebből probléma. Mert a többiek azok, ha úgy érzik, úgyis elmennek, azt akkor egyedül tolják inkább, vagy mással olyannal, akivel éppen akkor most az úgy jól működik. Szóval ezzel azt akarom mondani, hogy nekem ezzel kapcsolatban inkább csak negatív tapasztalatom van, úgyhogy maradjunk ennyiben. Ezzel kapcsolatban inkább csak negatív tapasztalatom van, hogy ahányféle lehetőség így annyi felé mennek az emberek. Nekem ez a tapasztalatom ezzel kapcsolatban sajnos. Ja, tehát akkor pénzzel kezdtek, aha, tehát fölvesztek EU-s kölcsönt, értem, tehát 1 milliót, 2 millió eurót, értem. Tereprendezés formájában. Aha, figyelj, ez végül is egyébként egy nem rossz dolog. Nekem is volt... Nekem is volt egyébként olyan sorozat, amikor úgy volt, hogy ilyen közösségi finanszírozás, hogy a nézők kommentben adhattak hozzá pénzt nekünk, és akkor ugye ott YouTube-on vagy Facebookon, és akkor aki hozzászólt és beadott lóvét, akkor adott hozzá 10 vagy 100 000 eurót, és akkor amennyi összejött, annyival kezdtünk. Ez olyan fairnek tűnt egy kicsit, hogy az emberek eldöntik, hogy mennyit adnak, vagy nem. Volt, aki csak 1 eurót adott, köszi, tudod? Még egy fél liter benzinre se elég, na jó, talán egyre. És... de aztán mégis összejött. Még mondom, nem tudom ezt a 25-ben hogy lesz az első, majd meglátjuk, majd kialakul. De egyébként izgalmas, mert nagyon sok órát bele lehet tenni a melóba, hogy az ember összeszedjen egy kis pízt. De már ott is, amit mondta, hogy az elején beadtad a EU-s kölcsön, már abban is van, aki belekötött, hogy de hát az úgy nem jó, hogy sok pénzzel kezdesz, mert alappal kell kezdeni. Tehát azért mondom, hogy ahány ember annyi fajta játékstílus, úgyhogy ott megy a vonat. Gyerünk, nyomjad neki, akkor ne nyomjad neki. Már rég elment, mehetünk. Már mögöttem is dudálnak, menjünk már. Mindenki csak dudál. És egyébként miért nem szóltok, hogy miért megyek üres póttal a izébe? A trágyagyárba, miközben meg kéne pakolni. Na, forduljunk csak meg. Valakinek a főügyére följövünk és megfordulunk. Először meg kéne pakolni a hamstert. Nem? Egy kis szalmával esetleg. Üresen. Bár mégis üresen is meg lehetett volna nézni, hogy befére, de most már mindegy. Na. A többi unatkozik, az így igaz. Akkor elmegy a motiváció, ez az. Hát igen, ezt érdemes kitalálni előre, megegyezni a játékszabályokban, mert az az igazi, hogyha van is miért játszani, de nincs is meg egyből, tehát ja. No. Megnézzük, hogy ez befér-e a épületbe. Aztán vannak, akik teljes mértékben RP-znek, ugye roleplayt nyomnak, tehát tényleg még a utolsó pótkocsit is kézzel akasztják föl, meg mindent is, csak belső nézet, stb. Tehát mondjuk ezt
a másiknál, hogy látod, hogy belső nézetből nézi vagy sem, de mindegy végül is. De vannak akik ennyire fullosan tolják az RP-t. Olyan modok vannak fönt ugye, mindenféle dolog. Na, ugye tele vagyunk. Hát én nem tudom. Én szerintem... Hát... Ha befér, akkor nagyon neccesen. Azok már mazohisták, de miért? Hát azt mondják, hogy az az igazi. Tehát, hogy ha tényleg megvan a RP érzés. Egyébként nem olyan rossz, az én is csináltam olyan videósorozatot, még nem is tudom melyiket. Hogy tényleg kézzel csatlakoztattál föl mindent, meg ilyesmi. Szevasz Pifesz, köszönöm, köszi szépen, köszi. Igen, ez egy jó tanács, viszont mivel már előre fel vannak véve a részek így, sajnos ezen már nem tudok változtatni, úgyhogy ez már úgy marad, de köszi. Úgyhogy mindenkinek megvan a saját módja, amit mindenképpen akar használni a játékban. Elején viszont nagyon érdekes lesz a Farming Simulator 25, mert semmilyen mod nem lesz. Nem lesz időtekerés, nem lesz megemelem a dolgokat, meg nem is tudom mik vannak, tehát ez a rengeteg minden, ami most benne van, ez rohadtul nem lesz, és nekem is hiányozni fog a legelején, de hát azt majd remélhetőleg majd gyorsan megcsinálják őket. Ja, na tessék, például ott az autólóad, így van. Na már ez egy olyan, amitől ketté tud szakadni a társaság, mert hogy azt mondja, hogy bazd meg, hát ez a legnagyobb csalás, hogy egyszerre fölkapkodsz 40 vagy 50 bálát. Na, ez ha nem is kényelmesen, de ez gyerekek befér. És miért nem engedi kiborítani? Még bejebb kell vinni? Most te szivatsz? Hallod? Ide csak önteni lehet. Vagy nyomjuk egy kirakást itt. De azt nem fogja elvenni. Ja, azt nem vette el. Bakker! Na, gyerekek, ez fullra csak kanállal lehet behordani a cuccot. Legalább ez is kiderült. Tele. De hogy van tele? Alig van benne. 43 000 liter van benne, és belefér 150. Na jó. Egy harmadik, egy negyedik van. Még fér bele. Csak egyszerűen... A pópere-pépé? A pépere-pópere. Szóval érted? Egyszerűen csak kanállal lehet beborítani. Semmilyen izét nem vesz be. Pótkocsit, úgyhogy... Ez szó szerint szívás. Jó, ezt mondom, tehát nem tudhatta a készítő, mert ezt ki a fene tudja, érted, hogy leraksz valamit és ide csak izéval tudod bekanalazni. Tehát... Ez van, szívás. De direkt ezért borítottam csak keveset, hogy ne legyen az, hogy megszívhatjuk saját magunkat. Tényleg csak így lehet berakni. És ennyi. Csak az a kérdés, hogy maradt-e itt oldalt? Aha, ott egy pici maradt. A szalag lesz a megoldás? De figyelj, hogyha... Egyébként lehet, hogy van benne igazság, mert mert azt kell, hogy mondjam, hogy ahol... Na így ki tudom szedni, ki tudom. Mert ahol be tudod borítani, oda elvileg szalaggal is be lehet. Na jó, tudod mit?
Most csak azért, hogy leteszteljük, most már ez így is úgy is el van izélva. Csak azért, hogy leteszteljük, elhúzok ide egy szallagot, jó? Mert most már én is kíváncsi vagyok. Csak most meg attól félek, hogy az nem fog oda beférni. A magasság tekintetében, mert a szallag az ugye meg nem fér be. Most ebből is melyiket, mert ezek biztos, hogy nem, ezek nagyon nagyok. Ez nem szedi fel a földről egyik se, csak ez lehet. Jó, egy ilyet. És akkor a verdát visszaállítjuk. Ez a verda. Visszaállítás a bolthoz. Hát azért az időtekeréshez kell mod, figyelj! Most, hogyha így tekerem 360-nal, akkor így megy. Most, hogyha meg így tekerem, akkor meg így megy. Szóval, na azért érted. Hát egyébként ez így van. Se egyikhez, se a másikhoz nem lesz elég mód, mert nem lesz hozzá semmilyen mód. Egyébként lassan igen, az egész boltot föl kéne pakolni hátra, hallod, tehát... De tényleg. Ez a duda. Figyelj, először az autóról is biztos, hogy hiányozni fog mindenkinek, mert azért az amikor rengeteg bála, rengeteg... Fú, 120-szal megyünk mindjárt. Rengeteg bála, rengeteg raklap, meg mindenféle egyéb van, azért az jó szokott jönni. Főleg sokszor, hogy olyan a fizika, hogy na, befértem. Tehát, hogy néha azért nem kellemes a bálák mozgása, mondjuk úgy. Na tessék, van viszont aki nem. És Pista, amikor a gyáratból kijön 50 darab raklap, akkor egyesével pakolod fel az 50 darab raklapot? Mert egy idő után annyi jön ki belőle. Azért az úgy már nem biztos, hogy vicces. Targoncával. Habiszti. Hát persze. Targoncával. Na várjunk, én 1000 éve nem használtam ilyen szalagot, már nem is emlékszem, hogy ez hogy kell. Bele kell szállni, vagy mi van? Igen, bele kell szállni. Várjál, hogy is van, föl kell... Ja, de várjál, nekem fordítva kell, ugye? Várjál, hogy vagyunk? Övbecsukása. Bazd meg, melyik? Így kell kinyitni? Így kell használni? Már nem emlékszem. Ja, tehát elrakod félre, és akkor... Aha. Értem. Na, valahogy így. De nem, mert így. Így van bekapcsolva. Ti ezzel etetitek a tyúkokat? Mi így oda rakjátok alá sorba, és akkor egy a szájukba csepegtetitek a búza szemeket? Vagy hogy? Ezt nem is tudom régen mire használtuk egyébként, már nem emlékszem, de... talán az kiürítésére a síló gödör? Vagy nem is tudom. Várjál, itt is ügyeskedni kell most majd, hogy... Nem tudom, hogy... Sőt, tudod, mit fogunk csinálni? A francba kiborítok ide egy adagot, aztán majd valami lesz, jó? Úgy. Na, ennyi elég lesz. Ennyi elég lesz. Legjobb eset ugye az lenne, hogyha odaállsz vele, és akkor úgy csinálod, de hát nem igazán. Na, tehát akkor. Nézzük. Megy! Hallod? El se hiszem! De jó! Júj, de jó! Behordja! De jó! Na, tessék! Miért nem ezt az ötletet alkalmaztuk legelőször? Fantasztikus! Ide kell borítani elég az egész taknyot, és így behordja az egészet. Nagyon jó. Nem akadt el. Semmi nem akadt el. Gyönyörűen behordta. Ahogy kell. Ahogy elő van írva, hallod.
Ez úgy behordta, mint a szél. Ez úgy behordta, mint a szél. Ez a jó megoldás ide, gyerekek. Ez kell. Tehát aki ezt akarja feltölteni, az hozzon ide egy szalagot. Így van, már van is benne egy csomó trágya. És szépen, egyébként nem tudom mennyi fér erre most rá, de ugye felszedi a földről, és csak utána pakolja be a helyre, tehát ez ilyen összeszedőként is működik. Nem, tehát ez a pontra rakja be. Tehát, hogyha ha úgy, tehát látod, ilyenkor megáll, amikor nem tudja kirakni sehova, akkor ugye megáll. Tehát csak akkor működik, hogyha van hova beraknia. Ez a jó ebben egyébként. Tehát nem azt csinálja, hogy átpakolja egyik helyre a másikra, aztán szedheted össze a szemetet utána, hanem ez csak tényleg akkor viszi, ugye, amikor van olyan pont, ahol be tudja pakolni. Tehát ez mondjuk, ez 1000 éve így van benne, és ez mondjuk jól is van, hál' Istennek. Nem mondtam, figyelj, nyugodtan lehet adni jobbnál jobb ötleteket, úgyhogy nyitott vagyok mindenre. Minden ötletet szívesen fogadok. Egyébként ebből volt régen egy olyan modos, ez a fajta, a kvantumot megcsinálták úgy, hogy ez a része mintha fölszedte volna a földről, mert ugye elméletileg erre kéne ezt ráakasztani, és az fölviszi oda a szalagra, és úgy viszi tovább. De ez így eléggé szar megoldás. És megcsinálták úgy, hogy ez is föl tudja szedni, és akkor nem kell hozzá ez. És azt nagyon sokat használtuk régen, és az jó volt. Például kiüríteni egy sílógödröt, azért az úgy jó fajta. Nem kellett szívni vele. Főleg amikor mondjuk egy 1,5 milliós gödröt megtöltöttetek, és 1,5 millió szilást kellett össze kukázni. Na látod, csak így jobbra-balra, előre-hátra. Szépen fogyogat. A nagy kupac. Gyönyörűen összeszedi az összeset. Behordja a belső részre. Ó, imádom. Valami, nem tudom, meg van határozva, hogy hány száz fér rajta, ugye először fölkapja a szalagra, és akkor utána viszi be ugye arra a pontra, ahol tudja rakni. De milyen szépen megcsinálja, mi? Fantasztikus. Ezt már egyébként elfelejti az ember, mert ez még a 17-ben volt nagyon alkalmazva. Rengetegszer használtuk ezeket a szarszalagokat. Akkoriban. Gyönyörű, tessék. Ennyi lett volna az előbb is, nem kell itt tologatni, meg kanalazni, meg a tököm tudja. Mindjárt van benne 34 000 liter szalma megint. Fantasztikus. És jó, hogy visszaadtam a nagyot, mert akkor most ezzel a kicsivel kell összeszedni. Na, de legalább ez is megoldódott. Ennyi. Na, van még valami, amit le kell tesztelni? Mi van még, amit le kell tesztelni, gyerekek? Bármit. Ezek után bármit. Nem, egyébként van még ugye a maggyár, de hát azt szerintem az működik, tehát az semmi extra. Ez egyébként nem tudom, ezt miért gyárnak mutatja a Wholesale Pointot. Ezt meg lehet venni, nem? Aha. Jó, nem veszem meg, mert nincs rá pénzem. Lehet, hogy izét gyártanának valami szövetet. Fűrészmalom van, de azt nem veszik meg. A fűrészmalom az ott van fönt. Más meg nem nagyon van gyár. Szárító van, a maggyár, meg ez a wool. Gyapotot lehet ott gyártani, az kész. Na, egyébként, ha már ilyen sokan vagyunk, szeretném megkérdezni, hogy alapvetően lenne egy igény olyanra, hogy egy fix napon legyen a héten Farming Simulator, mert most eléggé össze-vissza van minden, és nem nagyon tudom eldönteni, hogy most egyelőre úgy néz ki, hogy mintha csütörtökön kicsit többen lennénk, de lehet, hogy csak a farming miatt van, nem tudom. Tehát, hogy mondjuk legyen csütörtökönként fixen farming, ez a 25-re is érvényes lehet, és akkor kedden mondjuk Satisfactory, vagy éppen más játék, ami van, vagy igazándiból teljesen tök mindegy, mert mindig mindenki más időben tud lenni, és nem nagyon számít, hogy
farming, vagy kedd, vagy csütörtök. Hogyha van, aki ezzel kapcsolatban megosztaná gondolatait, azt szívesen venném. Természetesen előirányozva ez Farming Simulator 25-re. Bár megmondom őszintén, amikor ki fog jönni, akkor azért valószínűleg tartom, hogy jó pár napig csak farming lesz, tehát... Akkor Farming 25-özni fogunk. Ahogy neked jól esik. Hát pont ez a lényeg, hogy szeretném kihozni belőle a legtöbbet, amit lehetséges. Nem, én egyébként még sokszor mindig úgy érzem, hogy most már ugye mióta, augusztus, szeptember, október, két-három hónapja ugye megint streamelek, de csomóan, akik úgy rám írnak, hogy csodálkoznak, hogy van stream, tehát hogy mintha nem tudom, lehet, hogy még többször kéne kiírnom, vagy Facebookra, vagy nem tudom, hogy vannak élőadások itt a Twitch-en, vagy nem tudom, tehát sokszor olyan, mintha tényleg ez még olyan, azt hittem ilyen egy-két hónap alatt úgy valamennyire visszarázódunk abba, hogy vannak streamek, de sokan még mindig rácsodálkoznak, hogy van stream. Van már egy ideje. Na, tele is vagyunk. Végül is ez is jó. Na, tessék, hát akkor például a farkasnak a délutános, azt gondolom nem jó. Délelőttösön tud itt lenni, hogyha ráér. Na nem, ezek az infók egyébként nagyon jók, mert akkor abból le tudom szűrni, hogy most akkor tényleg mi a helyzet, mert néha az látszik ugye, hogy mint most is, hogy vagyunk csomóan, valamikor meg az látszik, mintha nem nagyon lenne senki, tehát ilyen eléggé hektikus a dolog. És csak arra vagyok kicsit kíváncsi, hogy most ez úgy mi miatt lehet, hogy nincs köztudatban, hogy van stream, vagy egyéb dolgok. Akkor szerintem a jól bevált módszer, oda kiborítjuk azt az egész kupacot, és akkor mehet befele a szalaggal. Most már a jól bevált módszer, ugye? Mert eddig nem tudtuk, hogy kéne. És az a jó, hogy bárhogy borítod, tehát szépen kimész vele, és összeszedi, utána behúzod, és akkor ugyanúgy kipakolja, tehát nincs az, hogy nem tudod bevinni, mert hogy nem ér el addig. Szépen fölkapja a szalagra, és behordja. Tehát így kijössz vele, feltöltöd a szalagot, és akkor megy befele. De mondjuk most alapból megy befele, tehát folyamatosan megy a feltöltés. Egyébként itt látszik is ugye, hogy a... Kéne neki fölfele, igen, megy fölfele. Még itt is beér odáig. Nem tudom, egyébként mindjárt megnézzük, leteszteljük, hogy meddig tart ez a... Aha, tehát pont az épületbe be kell tolni. Tehát épületen belülre kell, ott van a trigger pont. Tehát nem itt előtte, hanem bizony bent van az épületben. Hogy szépen látszik, hogy szívogatja a szalmát befele, fogyogat. Elég messzire elér. Tehát az ember azt hinné, hogy ott maga előtt szedi csak föl, de nézzétek meg, hogy milyen messzire. Milyen messzire kinyúl és még onnan is összeszedi. Nézd meg. Tehát... Tök jó. Gyakorlatilag ide raktam ki a szélére, és még mindig szedi. Twitch nem jelzi, hogy adás van. Hát erre nagyon sokan panaszkodtak a YouTube-on is. De megmondom őszintén, hogy a Twitch-nél ez nem annyira volt jellemző, de most akkor lehet, hogy az is
Most már a Discordra is kirakja, hogyha van stream. Most nem tudom, írjam ki Facebookra, hogy stream van, meg YouTube-ra is. Lehet, hogy jobban kéne értesíteni az embereket. Én nem tudom. Erre vagyok kíváncsi, hogy tényleg, hogy így. Lehet, hogy ez a legnagyobb probléma, hogy nem is tudják, hogy van stream. Na, gyerekek, 50 000 literben van. Márkusz, szerintem ezt senki nem tesztelte. Tehát ez egy készmód, én szerintem ugye ide bele lett rakva, és szerintem ezt nem tesztelték. Tehát most nem várható el, hogy a... Tehát most figyelj, egy ilyen mapnál mit szoktál tesztelni? Megnézed, hogy nem esel ki a pályán, van-e benne valami error, vagy valami warning, vagy nem tudom. Az alapvető dolgok működjenek, mondjuk az állatok, vagy például Pazornak ugye a új réten is volt olyan, hogy a két csirkeol az egyiknél óriási mennyiség befért, a másiknél nem. Most ezek ilyen tehát most hogy mondjam, azért egy ilyen komplex mapnál, mert egy kis modnál oké. De egy ilyen komplex mapnál, ahol rengeteg dolog van, most, hogyha vannak ilyen hibák, azért van az a lehetőség, hogy javítgatod idővel, és akkor érted, kijavítod a hibákat. Csak azért, hogy javíts ki, mert az úgy az igazi. Na, hát akkor farkas az mondjuk egy jó dolog, hogyha tudod. De úgy érzem, hogy többet kell kirakni posztokat arról, hogy van streamer, mert akkor lehet, hogy az emberekhez nem jut el, nem küldi a Twitch az értesítést, vagy nem tudom. Jó van, hát köszönöm a visszajelzést azért. És hát nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ma velem tartott. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Jövő hét kedden találkozunk, a Satisfactory lesz folytatva, csütörtökön meg valószínűleg akkor farming lesz. Ha esetleg még nem követtétek be a többi oldalt, Facebook, TikTok, YouTube, akkor lessetek rá, vagy... Na, YouTube jelzi. Lessetek rá, írjatok kommentet, vagy dobjatok egy lájkot, kövessétek be. És akkor jövő hét kedden találkozunk, addig is legyetek jó éjszakát mindenkinek, szevasztok, ciao ciao.